Ez itt még a régi falu. Ez már ugyanott a város. Kazincbarcika valóságos építészeti szabadtéri múzeum. Valószínű, hogy e tekintetben nincs párja az országban. Ha megáll az ember az alakuló főtéren és körbefordul, együtt látja az utolsó 6-8 évtized építészeti stílusait. Ennek az utcának a két házsora például mindössze néhány év különbséggel készült. Nincs párja az országban, nincs párja az országban, nincs párja az országban. Kazincbarcika, Kazincbarcika, Barcika, Barcika, Barcika. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A Magyar Urbanisztikai Társaság fiatal urbanisták tagozata, Kazincbarcika város önkormányzata, a Color City, az Urbavis és a Cloud Media nevében szeretettel köszöntjük Önöket egykori iparvárosok tündöklése vadonatúj szerepekben című konferenciánkon Kazincbarcikán, a Színek városában. Konferenciánk elején most köszöntőbeszédekre kerül sor. Külön köszöntjük házigazdánkat, Citka Péter urat, Kazincbarcika város polgármesterét. Polgármester úr köszöntőjét követően a szervezők részéről Porhajas Gábor László, a Magyar Urbanisztikai Társaság elnökségi tagjának köszöntő gondolatait hallgathatják meg. Ilyen tisztelt Hölgyeim és Uraim, engedjék meg nekem, hogy a legnagyobb szeretettel és tisztelettel köszöntsem Önöket Kazincbarcikán. És valamikor a 2002 környékén volt az, amikor elkezdhettem én sok-sok szakemberrel dolgozni Kazincbarcikán, városüzemeltetéssel és városépítéssel karöltve. És ez alatt a sok-sok év alatt, amit sok szakemberrel sikerült együtt dolgoznom, jutottunk el ma oda, hogy ma a Color City brand égisze alatt köszönthessem Önöket itt Kazincbarcikán. De annak idején én azt gondolom, hogy egy nagyon jó alappal kezdhettük ennek a városnak a építését és a kiszínezését, mert Kazincbarcika azért nem túl idős város, és annak idején, amikor elkezdték tervezni, az mind a mai napig látható, hogy a tervezőasztalon a vonalzóval hogy húzták gyakorlatilag az utcákat, és ezeket a teresedéseket, a zöld felületeket hogyan alakították ki, és hogyan kellett nekünk egyébként ebből az elmúlt évtizedekben egy kicsit mást, egy kicsit újat, egy kicsit színesebbet csinálni. De valamikor, amikor egy olyan mondjuk 15 évvel ezelőtt az ember elkerült, magam is mondjuk Budapestre vagy valahol, és bemutatkoztam, és mondtam, hogy Kazincbarcikáról jöttem, hát nem ugyanaz az arc nézett vissza rám, mint hogyha ma most mondom valahol az országban Kazincbarcikát. Kérdezték, hol van Kazincbarcika? Eleve az nagyon rosszul esik nekem, mikor megkérdezik, hogy hol van Kazincbarcika, de ha megkérdezték, és mondtam, hogy Borsod-Abaúj-Zemplén megyében a harmadik legnagyobb város, akkor ezzel a mondattal, amikor én ezt kimondtam, hogy Borsod-Abaúj-Zemplén megye, mindenki vizionált egy várost, egy ilyen szürke iparvárost, ami színtelen, ahol még lóval közlekednek, és hátrafele nyilaznak, tehát hogy egy ilyen teljesen lesújtó. És ekkor gondoltuk át, hogy hát ezen változtatni kell. Azoknak a gondolkodásában is, akik itt élnek, és abban is, ahogy egyébként ránk néznek a városból, az országból gyakorlatban. És mit emelünk ki? Nemzeti sportváros vagyunk, sportolóinkat, szobrok városa, szobrainkat, feltalálóink, természettudományban, oktatásban nagyon sok értékünk van, és erre mondtuk azt, hogy mi meg szeretnénk mutatni mindent, mindazoknak, akik itt élnek, és mindazoknak, akik ide jönnek. És ez gyakorlatilag a szivárvány színei. És innen indult el idestova 12 éve egy gondolat, ami ugyanúgy, mint minden jó magyar szokás szerint egy nagy idegenkedés volt ebben a városban is ettől, de mégis eljutottunk ma, azt gondolom, oda, hogyha kimondjuk azt, hogy Kazincbarcika, akkor valóban egy ilyen mosolygós, öntudatos, erőben, keblében nagyon dús, aranyos
Borsodi város az, ami az ide látogatóknak, vagy a hallgatóságnak egyébként a szeme elé vetül, és amiben gondolkodik. És hogy miben rejlik a titok? Itt majd a kis csomagban, amit tetszettek kapni, van egy ilyen kis gumimaci szörp, amit a kritikus időszakokban lehet egyébként felhörpinteni, és akkor túlsegít minden bajon. De azt gondolom, hogy a legnagyobb értéke a városnak, amire borzalmasan büszke vagyok, az az, hogy nem csak, hogy ezeket az értékeiket is egy ilyen jellegű változáson keresztül tudott menni a város, hogy közintézményei színében, rendezvényei színében, gondolkodásában meg tudott újulni, hanem az, hogy ami mai nap azt gondolom, hogy óriási nagy kritérium, az, hogy gondolkodunk, alkotunk, kreatívak vagyunk, és előre menően próbáljuk ezt a várost építeni. Az elmúlt időszakban azért az látható, hogy az egyszerűbb gondolkodásra vannak sarkalva az emberek. Nagyon finoman fogalmazva is. Tehát egy fehér-fekete. Nagyon vicces akarok lenni, olyan, mint a zebra, ugye? Tehát fehér-fekete. Mi inkább azt mondjuk, hogy a szivárvány színei. És nem csak toleranciában, hanem valóban gondolkodásban, alkotásban, közösségépítésben az, ami egyébként a barcikaiakat jellemzi, és az, ami egyébként előre viszi ezt a várost, és fogja az elkövetkezendőkben is. Úgyhogy ebben a városban köszöntöm Önöket nagyon nagy szeretettel. Nagyon jó előadásokat kívánok Önöknek, és egy darabkát mindenki vigyen haza magából, Kazincbarcikából, és építse be magába, és vigye hírét. Az a legnagyobb elismerés számunkra. Köszönöm szépen! És akkor, ahogy a videóban hallható volt, polgármester úr után szeretném felkérni Porhajos Gábor Lászlót, a Magyar Urbanisztikai Társaság elnökségi tagját, a fiatal urbanisták tagozatnak az elnökét, volt konzulensemet, hogy tartsa meg köszöntőjét. Nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök én is mindenkit, Porhajos Gábor László vagyok, ahogy Zsombor is már felkonferált. Nagyon nagy öröm itt lenni Kazincbarcikán, a színek városában. Nagyon szépen köszönjük polgármester úrnak, hogy lehetőséget biztosított arra, hogy itt lehessen ez a konferencia, Halász Norbertnek, akivel közösen tudtuk szervezni ezt az eseményt, és az egész csapatnak, aki nélkül ez ma nem jöhetett volna létre. Azt gondolom, hogy az egykori iparvárosokról, vagyis talán nem is azt mondom, hogy egykori iparvárosokról, ezekről a tervezett városokról foglalkozni kell. Foglalkozni kell, mert valamiért a magyar fejlesztéspolitika nagyon keveset foglalkozik ezekkel a városokkal. Kicsit olyan helyek, amelyeket a rendszerváltás után elfeledett a magyar politika. Elfeledett, és igazából magukra lettek hagyva ezek a városok. És az olyan lendület, újszerű lendület, tenni akarás és gondolkodás az, amely igazából ezeket a városokat meg tudta újítani. És valljuk be őszintén, kevés olyan jó példa van az egykori tervezett iparvárosok körében, mint Kazincbarcika, ahol egy merőben újszerűt alkotott ez a csapat, és azt lehet mondani, hogy büszke lehet mindenki arra, hogy kazincbarcikai, mert ez egy igazi érték. Egy olyan érték, amelyeket nagyon sokan csináltak Lengyelországban, Lúcs példáját lehet mondani, vagy Csehország, Osztrava, tehát vannak nemzetközi példák, de Magyarországon nincs olyan fajta nemzetközi példa, hogy egy város teljesen újra brandingeltünk gyakorlatilag, és ez egy sikeres város branding a mi vélekedésünk szerint. Arra van példa más tervezeti balvárosok esetén is, mint például Tatabánya, hogy a kiváló infrastrukturális adottságait, az 1990-es években az M1-es autópályának a közelségét, Győr, Budapest és Bécsnek a közelségét ki tudta használni, és egy újszerű ipart épített. De arra, hogy egy teljesen újszerű brandet építsen fel, erre nincsen példa. És nem szabad azt elfelejteni, hogy gyakorlatilag az egész magyar vidék, valljuk be őszintén, nincsen jó állapotban. Egyáltalán nincsen jó állapotban. Nézzünk csak a népszámlási adatokra. Gondoljunk bele abba, hogy Pest vármegye és Győr-Moson-Sopron vármegye kivételével minden egyes vármegyénknek a lakossága csökkent. A egykori államszocialista iparvárosoknak a lakossága ennél is drasztikusabb mértékben csökkent. Gondoljunk akár Salgótarjánra, gondoljunk akár Ózdra, vagy sajnos Kazincbarcikára is. A lakosság az elmúlt több mint 20 évben közel 30%-kal csökkent. És gondoljunk abban, hogyha egy picit mélyebbre ássunk, a 15 évnél alattiaknak a száma pedig
majdnem megfeleződött. És ezek azok a kihívások, amelyekkel kezdeni kell valamit. És azt gondolom, hogy és az is ennek a mai konferenciának talán az egyik feladata, hogy megmutassuk azokat az utakat, útkereséseket, amelyek talán sikeressé tudják tenni újra ezeket a városokat. Mert rengeteg értéke van ezeknek a városoknak. Nagyon kevés olyan hely van, nagyon kevés olyan város van Magyarországon, mint a tervezett iparvárosok, amelyek kiváló infrastrukturális adottságokkal rendelkeznek. Itt Kazincbarcikán is közel van az autópálya, közel van Miskolc, közel van, végig is itt van egy vasúti fővonal is, csak éppen az államvasutakat sajnos alulhasznosítja, de számtalan potenciál van itt is az infrastruktúrában. És belegondolunk abban, amikor a budapesti agglomerációs térségben, vagy Győr-Moson-Sopron vármegyében a legfőbb probléma az az, hogy nincsen óvoda, nincsen iskola. Itt ezeken a városokon ez adottság. Ezekkel élni kell tudni, és folyamatosan figyelnünk kell, nyomon kell követnünk azokat a társadalmi és gazdasági változásokat, amelyek dinamikusan változnak. És ezeket meg kell találni azokat a pontokat, amelyeket ki kell használni a lehetőségeket. Vannak lehetőségek. Bebizonyította azt a Covid, amely nyilvánvalóan rengeteg áldozatot hozott, de bebizonyította azt a Covid, hogy lehetséges a home office. És ebben óriási erő van a home office-ban, hiszen lehetőség nyílt arra, hogy akár 1-2 napot jár mondjuk az emberbe dolgozni, és akár a kreatív munkaerőt, akár Budapestről, Miskolcról, Győrből, bárhonnan ide lehet hozni, bárhova ide lehet hozni. És ebben óriási lehetőségek vannak. És abban is óriási lehetőségek vannak, hogy bizony-bizony a budapesti agglomerációs térség az egyre tágult. Ma már az agglomerációs térségnek egyértelműen része Siófok, egyértelmű része Gyöngyös, de akár Eger is. És ez folyamatosan tágul. Dinamikus térségek vannak, Kassa fejlődése is egyre figyelemre méltóbb. Ezekre oda kell figyelnünk a társadalmi, gazdasági folyamatokra, és ki kell használni az lehetőségeket. Élni kell a lehetőségekkel, mert az adottságok, ezeknek a tervezett iparosnak az adottságaik igenis nagyon jók. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, nagyon jó konferenciát kívánunk, és reméljük, hogy itt a Színek városában nagyon színes előadásokat fogtok hallani. Köszönjük szépen! Az államszocialista korszak tervezett iparvárosai számára különösen fontos a városmarketing és a település rebranding, hiszen a célzott városmarketing tevékenységek lehetőséget biztosítanak arra, hogy a város egy új, modern, fiatalos narratívát alakítson ki, kiemelve az erősségeit és az innovatív kezdeményezéseit. A Color City sem csupán egy új arculatot jelent, hanem a város identitásának újragondolását is, amely egyszerre teszi a várost barátságosabbá és vonzóbbá a helyi lakosok és az ide látogatók körében is. Külön köszöntjük első blokkunk előadóit, dr. Hajdú Noémit, a Miskolci Egyetem Marketing és Turizmus Intézetének egyetemi docensét. Professzor dr. Piskóti Istvánt, a Miskolci Egyetem Marketing és Turizmus Intézetének igazgatóját és tanszékvezető egyetemi tanárát. Halász Norbertet, a stáb alapító és kreatív producerét, a Barcika Art Nonprofit Kft. Operatív igazgatóját. Valamint Ulut, a kocsmaturista bloggerét. Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit Color City-ben. Engedjék meg, hogy egy rövid bevezető bejátszóval indítsam el, amennyiben sikerül a prezentert elindítani, ha nem, akkor a kollégákat megkérem, hogy léptessük
Bárhol járok, mindenki kérdezgetik, hogy milyen Color City ez a Kazincbarcika, Color City, Color Barcelona, meg össze-vissza mindeneket, hát szégyellem magamat. Itt a társaságok magántulajdonnal festegették össze, Hongroplán, Hongari, Csokonai úton. Ez egy reklámterület. A Csokonai út 20. Tour de Hungary. Ide valójában egy teljes imásfilmet szerettünk volna forgatni, de csak egy csonkára jutott időnk. Úgyhogy nem azért indultam, hogy ez a közepesen rossz szóviccel indítsam a prezentációt, hanem két egyéb oka is van, hogy ezzel kezdtünk. Az egyik, hogy görbetükröt mutassak, hogy egy 12 éve működő városmárkánál is van még mit tenni. Mindenféleképpen. A másik indok az pedig az, hogy rámutassak, hogy a városmarketing a legkomplexebb társadalmi marketing kihívás. Különösen a mai időben, hisz egyébként nem kell senkinek sem mondanom, hogy milyen közhangulatban és közbeszéddel telnek a hétköznapjaink. Ebben rábírni az embereket, hogy közös érdekek mentén cselekedjenek, gondolkodjanak, és esetleg az ellenérdekeltek magatartásán változtatni tudjunk, az szinte lehetetlen kihívásnak tűnik, de legalábbis most szerintem a legnehezebb. Miben hiszünk mégis mi, és hogy van erre megoldás? Számunkra egyébként a minőség az, amivel szerintem közös nevezőt lehet találni az embereknél. Mire gondolok itt? Gyakorlatilag ugye az, hogy valamit tessen minden egyes embernek, szinte lehetetlen elérni. Mi az, amit tudunk tenni? Hogyha minőségi stratégiát alkotunk, minőségi tartalmat gyártunk, minőségi kommunikációt építünk, és letesszük abszolút névjegyünket a minőség mellett, akkor sokkal egyszerűbb közös nevezőt kialakítanunk. Nekünk ez a véleményünk, de minimum tiszteletet elérni. És itt írtam, hogy talán akkor előbb-utóbb az esetleg ellenérdekeltek is törekszenek arra, hogy minőségi kommunikáció mellett tudjuk ütköztetni azokat az érveket, amiben esetleg nem gondolkodunk együtt. És szép lassan meg is érkeztünk egyébként a következő bejátszóhoz, mivel a város identitás talán az egyik legfontosabb rész. Kazincbarcika egyáltalán nem szürke. Kazincbarcika értékes. Kazincbarcika színes. Kazincbarcika szép. Kazincbarcika játékos. Kazincbarcika egy élmény. Kazincbarcika tiszta. Kazincbarcika élhető. Kazincbarcika zöld. Kazincbarcika az úti cél. Kazincbarcika a Color City. Egy város identitása az valóban a termőmag és minden ezen múlik. Nekünk a közös életünk a stábban az úti cél Color City könyvvel kezdődött, ebből kapott mindenki a regisztrációs ajándékba. Én nagyon büszke vagyok rá, és egy kitérőt engedjenek meg nekem, hogy már ekkor elmondható volt Color Cityre, hogy együttműködő, hiszen egyébként mi úgy kerültünk ide egy csapattal, és úgy vehetünk részt a város kommunikációjában és marketingében, hogy egy levelet küldtem, amiben a csapatot bemutattam polgármester úrnak, teljesen hideg levél volt, tehát nem ismertük egymást, egyetlen embert sem ismertem Barcikán. Ettől függetlenül szerettem és nyomon követtem, mert hogy ez a város adta a feleségemet, ő is elő fog adni, és csendes imádója voltam az ötletnek, pedig ritka, de szívesen magamra venném, hogy a Color City az én ötletem. És elindítottunk egy ilyen, vagy elküldtem egy ilyen levelet, amiben voltak egyébként referenciáink, dolgaink, és 2 nap múlva csörgött a telefonom, és úgy álltunk föl az asztaltól, hogy megkaptuk a lehetőséget egy bemutatkozó munkára, ez lett az úti cél Color City kiadvány. Miért volt ez nagyszerű érzés számunkra?
mert hogy kiváló kutatási alapot adott arra, hogy megismerjük Kazincbarcikát. Véleményvezéreivel készíthettünk mély interjút, Ulu a kocsmaturista kollégám fog hamarosan előadni, ő 2 hétre leasinglagóként beköltözött egyébként Barcika városába, és titkos küldetésen vett részt, innen is jelzem, hogy nem jó 007-es ügynök, egyébként sokszor lebukott, de maga a cél az volt, hogy ismerje meg a várost, és minél többet megtudjunk róla. Tehát gyakorlatilag így indult ezzel a lendülettel a mi történetünk. És hogy ismertük meg egyébként Color City történetét, azt már egyébként elmondta polgármester úr előttem. Valóban az van, hogy körülbelül azt hiszem készítettünk egy riportot, ott 16 évet említett polgármester úr, tehát akkor nagyjából 18-19 évvel ezelőtt fogalmazódott meg a városvezetésnek az a gondolata, hogy lehet egy szürke iparvárosból színek városát varázsolni, és hogy miért zseniális ötlet szerintem egyébként a Color City elnevezés, mert hogy épített városnak megfelelően a borsotkem okán nagyon sok felől költöztek ide emberek. Ez is mutat egyfajta színességet, és jó színességet, ami pedig a mai nap megint csak külön érték, hisz az elfogadással kapcsolatban egyre nagyobb kihívásokkal küzdünk, ez a város pedig mindig is befogadó és elfogadó volt. Legyen az szó egyébként a Gábor által említett munkamenetről, erről majd a feleségem fog beszélni, de jelzem, hogy mi már 3. éve így dolgozunk. Tehát, hogy nem azt nézték értéknek, hogy barcikaiak vagyunk-e azért, hogy üzemeltessünk mondjuk egy tévécsatornát, vagy találjunk ki stratégiát városmarketingben, hanem hogy milyen referencia van mögöttünk, vagy milyen tudással bírunk, rendelkezünk. Ez sokkal fontosabb. Itt is a kollégák mindenfelől érkeztek, de nem veszem el egyébként a kenyerét a feleségemnek, majd ő ezt elmondja. De hogy így dolgozunk, sokat egyébként home office-ban, és 2-3 napot pedig egyébként Barcikán is. Tehát egy szuperhősi átalakulást láttunk egyébként már addig is Kazincbarcikán. Mit jelent ez? Beépült egyébként minden szövetébe a Color City. Nem csak egyébként a színes házfalakat jelenti, intézményi szinten megjelent állásportál tekintetében, büszkén mondom egyébként a Color Karrier oldalt, ahol szintén az van, hogy minden egyes város szövetén látszik és megjelenik egyébként a jól színessége a városnak. Ez pedig nagyon fontos, mert nem arról szól egyébként, hogy egy kiadványt lila lapra sárga betűvel szedünk, ettől jóval több tudatosság van ma már egyébként a Color City brand mögött. Hoztam 3 gyakorlati példát, hisz egyébként az akadémiai részt nálam sokkal képzettebb szakemberek fogják bemutatni, de egyébként ezeken keresztül talán helyesebb lesz megmutatni, hogy hogyan gondolkodunk, hogyan nyúlunk különböző témákhoz. Az első egy tartalom kategóriában elindított, és nagyon büszke vagyok rá, hogy 2024-ben 10 elindított pályázatunkból mind a 10 városmarketing gyémántdíjat kapott. Több mint 100%-osak vagyunk, a tavalyi évben pedig a könyvet tudtuk városmarketing gyémántdíjra beadni, így gyakorlatilag eddigi ténykedésünknek köszönhetően 11 beadott pályázatból 11 díjat hoztunk el, illetve 12-t, mert hogy lett egy külön díj is. Nagyon sok elismerést és gratulációt kaptunk, de meg kell hallani a kritikus hangokat is. Jött a hang, van-e értelme a városmarketing versenynek? Hát én azt tudom mondani, hogy remélem nem sértődik meg rá, hogy barátomnak nevezem, de eszembe jut professzor dr. Mucsi Gábornak a szava, ma már kevés, hogy a tyúk tojik, kukorékolni is kell hozzá. Mit jelent ez a mi nyelvünkön? Még a marketingnek is van szüksége marketingre. Úgyhogy én bátran ajánlom, és innen is köszönöm egyébként Piskóti professzor úrnak, hogy nem csak, hogy kitalálták ezt a városmarketing díjat, hanem üzemeltetik is, azóta is a kollégáival, mert hogy gyakorlatilag tényleg az egyetlen platform, ahol meg tudjuk mérettetni mi szakma magunkat, hogy hol is tartunk, és akadémiai bírálat keretében véleményezik a munkánkat. Én javaslom mindenkinek, akár városmarketingben, vagy a saját szakmáján belül, hogy mérettesse meg magát egyébként, és nézze meg, hogy a saját szakmájában hol tart. Tehát több, mint hogy van értelme ennek. Miről szól egyébként a
a Schuster Matt című filmünk. Gyakorlatilag egy válságmarketingnek is fel lehet fogni. Az energiaválság idején Kazincbarcika városa úgy döntött, hogy elveszi a díszvilágítást, nem tudja üzemeltetni, mert hogy mindenen megpróbáltak spórolni. Ez egy nagyon érzékeny téma volt a városban, és nagyon-nagyon nehezen reagáltak rá egyébként meg a lakosok is, és ennek a bejelentését nem is olyan régen, éppen egy esztendővel ezelőtt Color Cityben baljós árnyakkal közelített a karácsony. A külvilági erők elsötétítették az ünnepi készülődést, és fények sokaságát rabolták el az adventből. Az árnyak mostanra elszálltak, és a játszma eldőlt. Ami a következő percekben történik, az már csak egy kis pimasz játék, egy fikció. Pardon? Fikció. Akkor játsszuk le, Petikém. Hát aki kíváncsi a végére, azt kérem látogasson el a Color TV YouTube oldalára, és hogyha ott van, akkor már iratkozzon is föl rá. Kifelé nagyon veszélyes a portás néni, ellenőrizni fogja. Hát, tessék komolyan menni. Jó, és hogy itt hadd mutassam meg, hogy milyen városidentitás elemeket véltünk mi felfedezni egyébként ebben a kisfilmben, és mit alakítottunk ki. Nyilván a kiindulási alap az, hogy Kazincbarcika Color City. Tehát szerintünk Color City minden elemében innovatív. Miért mondom ezt? Itt ezen a kisfilmre azért is külön büszkeség, hogy a saját stábunk készítette saját ötletből egyébként, saját megvalósítás, saját polgármesterrel, és hozzá egyébként egy másik polgármesterrel, és hogy bár működik a minőségjelző, mert hogy a kritikusoktól megkaptuk, hogy bizony ez egy több millió forintos film. Innen hadd súgjam meg egyébként, hogy nagyon mélyen 500 000 forint alatt volt a teljes költsége, ezért érdemes professzionális emberekkel dolgozni, mert képesek létrehozni ilyen termékeket is. Jó, tehát, hogy minden elemében innovatív szerintünk, AI-t használtunk, erről is fog egy kolléganő beszélni. Pontos eleme volt egyébként a kirakott képnek, amit Csúlya művész úrról már akkor mesterséges intelligencia segítségével dolgoztunk, animációval dolgoztak rajta a kollégák, tehát igyekszünk innovatívan beépíteni minden egyes történetet a tartalomgyártásba is. Mindenfelé nyitott, proaktív, együttalkotó, hiperkommunikatív, hisz letudhattuk volna az egészet azzal is, hogy bejelentjük, hogy idén már lesz díszkivilágítás. De hogy szerettünk volna sztorit tenni mögé. Tehát ebből is látszik, hogy érdemes gondolkodni, mert hogy mindenből lehet gerilla marketing, vírus videó, és teljesen organikusan messze túlnőtte egyébként a nézettsége a város lakosságának sokszorosát. Hoztam egy következőt is, ami szintén város marketing Gyémánt díjat kapott, ez az esemény kategóriában a Tour de Hongrie szoboravató. Ugye mondtam, hogy
vagy talán már polgármester úr említette, hogy a Szobrok városát címet már nagyon régen elérte Kazincbarcika, de ezt a hagyományt nagyon jól ápolják tovább körforgalmi díszekkel és egyéb szobrokkal. Azért tessenek feliratkozni a YouTube csatornára, hogy ezt most végig tudtuk nézni, mindenféleképpen fontos. Egy másik eleme egyébként meg a városmarketingnek, beszéltünk már egyébként identitásról, kicsit stratégiáról, és ami nagyon fontos, hogy mérjünk vissza. Jelzem, hogy mi mindent mérünk. Tényleg. Tehát erről is fog mutatni a feleségem, a lineáris tévét is mérjük. A Nézzen az országos televíziókat egyébként ilyen 1000-es mintaszámmal méri, nekünk a Parisat van segítségünkre, és 500-as mérést valósítunk meg, így tudjuk figyelni azt, hogy mondjuk a lineáris tévén milyen megtekintéseink vannak. Én nagyon szeretem nyilván a social platformokat, miért? Mert hogy nyilván a számok nem csak, hogy nem hazudnak, hanem iránytűk is lehetnek. Definiálják a közönségünket, vagy annak hiányát. Efelé tudjuk módosítani azokat a részeket, hogy hogyan szeretnénk látni, láttatni, elérni minél több embert egyébként, mondjuk a kommunikációban. Itt a szoboravatónál különösen jó ötlet volt a városvezetés részéről, hogy itt volt ennek a körfutamnak a zárónapja, és a zárónap és az indulás, a másnapi indulás között volt a szoboravató, és nem csak, hogy a mi stábunk, bár az is szép számmal kecsegtett, teljesen organikusan 295.600 megtekintésnél járt ez a kis videó, tegnap ellenőriztem, mikor raktam össze egyébként a prezentációt, hanem hogy sikerült ezzel eljutni egyébként 190 országba, és megmutatni nemzetközileg is, hogy egy körforgalmi rész jól összeválogatva, harmóniában egyébként egy sporteseménnyel mégis tud lenni plusz városmarketing elem, és sok-sok emberhez értünk el. Na, ami ennél a konkrét példánál a tervem volt, az tényleg csak ez, hogy nagyon fontos, hogy egyébként meg mindent mérjünk, mert hogy ez az irányultság. Igyekszünk egyébként rendezvény után közvéleménykutatásokat csinálni, tényleg Google Analytics, Facebook, mindenféle platformunkat folyamatosan mérünk. A Colorline-nak az adatait is. És hogy ne csak a múltról beszéljek, egy holnapi eseményt hagy promotáljak, és ez lesz az utolsó gyakorlati példa. Erről az jut eszembe, hogy amikor kezdtük itt a tevékenységünket, részt vettem egy vezetői értekezleten, azt hiszem, de hogy ott az egyik kollega azt mondta, hogy május 1-ére nem lehet normális programot csinálni. Az ki van zárva. Na de hát ez a mi csapatunknak olyan, mint a Viagra. Nem lehet megcsinálni. Gyerekkoromban úgy hallottam ezt egyébként a kocsmába, hogy nem-e, fog meg a söröm. És tényleg az van, hogy én azt is ajánlom meleg szívvel mindenkinek, hogy higgyünk azokban a programokban, amit más talán nem tart fontosnak. Mert hogy még nagyobb fókuszt lehet rá tenni, kisebb a zaj. Általában egyébként augusztus 20-a mindenhol van. Mi azt figyeltük meg, hogy például a holnapi költészetnapi program sorozatra kevesebb fókusz volt eddig egyébként Barcikán, és hogy mennyire nem pénzen múlik, hogy jó programot lehessen csinálni, egyébként ez a program tábla talán jól mutatja. Aminek nekem a kedvenc elemeim a 19 egyhiány busz, 19 buszmegálló van Barcikán, ahol lehetőségünk van plakátot kitenni egyébként, és itt József Attila idézetekkel próbáljuk eltalálni egyébként a Kazincbarcika város népét. A lapozható pattárs az a másik kedvencem. És hátul vannak a kolléganők, innen is köszönöm nekik, hogy gyönyörű csomagolásban elkészítették. Majdnem 200 pad van Kazincbarcikán, a holnapi napon minden egyes padon lesz egy könyv, amit bárki elvihet. A könyvek azok pedig hagyatéki könyvek, ettől szerintem még cukibb a történet, mert hogy valakinek már okozott örömöt, és egy jó üzenettel, egy szép csomagolással ezt tudjuk egyébként a
város lakóira hagyni. A másik kedvencem a Fizess verssel a kávéért, amiben egyébként több vendéglátóhely is belement most Barcikán. Innen is köszönöm nekik, ha nézik. És hogyha bárki egyébként betér ezekbe a vendéglátóhelyekbe, akkor akár írott, akár szó formában azért a versért tud majd fizetni. 3 órakor pedig a klasszikus koszorúzó ünnepség mellé kitaláltuk azt, hogy Kardos Horváth Jannó fog egy rendhagyó irodalom órát tartani, a lakosság bevonásával, énekelve fognak verseket előadni, közös erővel. Hagyjak itt egy konklúzióként egyébként az egyik idevágó üzenetemet, amivel a marketing jelentőségét szeretném megőrizni, és a búcsú üzenetem az pedig úgy szól, hogy tessenek minőséget kukorékolni, mert hogy átlagosat vagy az alatt itt mindenki tud. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Szép jó napot kívánok, köszönöm a meghívást és a lehetőséget, hogy a település marketing erejéről beszélhetek. Hiszünk a marketing erejében, ugye ez a Magyar Marketing Szövetségnek a jelmondata, akivel közös a Város Marketing Gyémánt díj is, és épp tegnap volt elnökségi ülésünk, ott számoltunk be erről a sikerül, és készítettünk elő, vagy születik majd nem soká egy új programunk is, csak hogy gyorsan elmondjam a marketingből a reklámrészt. Egy kisváros akadémiát indítunk, ami a kisvárosok speciális marketing és fejlesztési kérdéseivel foglalkozik. És én meg külön hiszek a település marketing erejében, abban, hogy egy város sikerében, versenyében, ugye ez a marketing terepe, elengedhetetlen. Ne kezdjen senki polgármesterségbe, jó, hogy kiment polgármester úr, senki ne kezdjen városfejlesztésbe, ha nem tájékozott a marketingről. Mert a marketing természetesen sokkal több, mint a kommunikációs rész, és ezt szeretném bemutatni, egy kicsit szakmai gyors keretet adni, aztán igazából arról beszélni, hogy a gyakorlatban hogyan jelenik ez meg. 30, 40, 50 város, megye dolgaiban közreműködtem szakértőként, mellesleg pedig egy kisváros esetében pedig városvezetőként, marketinget irányítóként ebben a szemléletben, ezeket is elmondom. Csak nem raktam bele a szlájdba, hagyj reagáljak rá, hogy a Tour de France, ez a Szikszó egyébként a kisváros, a Tour de France, vagy a Tour de Hongrie, átjött ugye rajtunk keresztül is ebben az évben először, még ide tartott Barcikára. Nekünk is lett egy ötletünk, hogy lopjunk itt egy pár másodpercet a nemzetközi figyelemből. És marketing, identitás és közösség. Azt találtuk ki, hogy roncs biciklikből felépítjük a Szikszó feliratot, és csináltunk, és akkor ugye marketing gyűjtést rendeztünk, hogy kinek van roncsbiciklije. Aztán természetesen, összejött vagy 150, mindenki örült, hogy megszabadult a bicikliét. Aztán napokon keresztül, csak aztán úgy kerekekből csináltuk a betűket, aztán a vázakat, mármint ahogy támasztotta a vázból, kiraktuk az útvonal egyik pontján, aztán felhívtam a szervezőket, hogy van nekünk egy ilyen kunstunk. Úgyhogy a élő közvetítésből 6 percről rólunk szólt Szikszóról, és még a nemzetközi napi összefoglalóban is 15 másodperc, hogy lefotózták, hogy Szikszó. Tehát nem egyszerű kis, csak a város nevét tanítottuk meg belőle. Tehát, hogy erő a marketingben. De hát ennél nagyobb a felelősségünk, mert a település marketing arról szól, hogy egy jó helyet kell csinálni. Jelzőket tehetünk vonzó, jól működő, versenyképes, szerethető, és miért? A helyi lakosság jóléte érdekében. És ez egy nagyon fontos, nem a városért, nem a turizmusért, nem a turistákért, nem a gazdasági szerep, az ott élőkért. Ez egy nagyon fontos célcsoportunk, de ő a szűrő. Ami nem kell, nem jó, azt nem szabad.
Most hát persze sok mindenre befolyás. Csak ezt néha elfelejtjük. Én azért lettem városvezető, mert a korábbi városvezetése Szikszónak elfelejtette. És egy betonkeverőt rakott a város közepére. Ennek városnak meg kell bukni. Meg is bukott. Na, majd még beszélek erről. De nem csak Szikszóról akarok természetesen. Kazincbarcika is. Hát minden város, melyik város nézek vagy járok, mindenki kötődik valahogy minden városhoz. Nem? Tehát Kazincbarcikához is kötődöm, ha már elárulhatom itt. 80-as évek elején én tanítottam külkereskedni a Borsodi Vegyi Kombinát vezetőit, akkor ugye lett a liberalizálva a külkereskedelem, és minden cég csinálta. Aztán később különböző eseményekkel és rendezvényen, aztán piackutatóként már a Borsodchemnek, amikor az MDI, TDI, a helyiek tudják, az az új műanyag alapanyag, megkutattuk a világpiacot, hogy hol adhatja. És még a Color Cityhez is van közöm, ugyanis az én diákjaim, egykori diákjaim azok, akik ennek a kreatív ötletnek a gazdái és megteremtői voltak. Itt a neveket bizonyára a helyiek talán még emlékeznek rá. Szóval jó dolog ez a városmarketing, mert különösen lehet szeretni, mert rólunk szól, magunknak szól, településünkről szól. Még az üzleti marketing is fontos, mert ott profitot termel, itt viszont társadalmi jót cselekszünk. Tehát a marketingnek az a ága, ez még kimondottan élvezhető érzelmileg is. Ez az az elméleti keret, amit szeretnék hangsúlyozni, és akkor utána majd jön a gyakorlati rész. Ott kezdődik a jó helyet, jó város csinálni történet, hogy mi a város küldetése. Hát körülbelül egy kicsit megcifrázzuk a helyi lakosság jóléte, és annak érdekében azért meg tudjuk fogalmazni, hogy a város milyen irányú fejlesztése, milyen irányú törekvései vannak. De ha nincs küldetésünk, akkor nem tudjuk hozzárakni az identitást, mert az identitásnak két eleme van, a helyiek identitása, az önkép, kvázi, hogy lokálpatrióták legyünk, szeressük, kötődjünk a településhez. Enélkül nem lesz város siker, hogyha ezt nem tudjuk elérni. Ez baj, mert néha erről elfelejtkeznek városok, és csak a külsők felé, csak a turista, csak a látszatot építik. Mert akkor nem mozdul meg, nem lesz, aki támogatja a külső marketinget is, és a fejlesztést. És a másik eleme a identitásnak természetesen a pozícionálás, a megkülönböztetés, kitalálni a városnak azt a márka elemét, de hát ugye a márka az mindig csak a legfontosabb hívószavak. Valójában, hogy a márka aztán megvalósítható, hihető legyen, ezért maga a városfejlesztés lépéseit kell erre felfűzni. Olyan várost kell építeni, mondok akkor gyorsan itt is egy példát. Pár évvel ezelőtt Kiskunhalasnak dolgoztam, és az ottani polgármester úrral beszélgettünk, hogy hát mit is kéne csinálni. Azt mondja, sok projektünk volt, sok mindent építettünk, de valahogy nem érzem ennek a hatását, meg a lakosság megítélés, hogy elaludtunk, lassúak vagyunk, Kiskunhalasról tudjuk, hogy egyébként ugye a csipkevárosa, de hogy már az nem olyan izgalmas. Nincs összerakva a város. Mert nem volt koncepcionálisan, nem volt tartalmában. Tehát azt kellett kitalálni, hogy mit kell csinálni, építeni, melyik területen, milyen irányú fejlesztéseket kell, és akkor kitaláltunk egy slow város koncepcióra, egy kisvárosnak kívánni, majd fogok még róla beszélni. Vagy, nem mindegy, a következőt majd elmondom. Tehát identitást kell építeni. Ha van identitásunk, akkor arra meg tudjuk fogalmazni, megkülönböző elemekben a márkát. Azt a néhány fontos üzenetet, amit itt láttunk 10 darabot, amit megtanítanak velünk egy terméknél is, hogy mi a McDonald's lényege, vagy mi a Coca-Cola, vagy mi a Hellé, csak hogy most mondjak egy szikszói márkát is, vagy a Szikszó teáé. Márkát építünk, városmárkát építünk, és a másik, ami nagyon fontos itt a kereteknél, a városon belül még sok márkát kell építeni. És ez is, amit gyakran elfelejtünk, hogy föl kell építeni egy
színházmárkát, föl kell építeni ott esetben egy cégnek a márkáját, föl kell építeni akár egy személyiségnek a márkáját, aki megjeleníti. Tehát egy márka portfóliót kell felépíteni, mert azok különböző szituációban, különböző célcsoportok felé hatnak. És a végét azt szeretnénk, ugye, hogy ennek alapján pozitív megítélések, pozitív imázsunk legyen ebből a történet. És akkor jön majd minden olyan kommunikáció és minden olyan rásegítés, amelyekkel ezt elérjük. De a lényeg az, hogy a városfejlesztés maga a marketing kezdete. Ugyanúgy, mint el akarunk adni az üzleti világban egy terméket, de hogy milyen legyen a termék, azt is meg kell mondani. Nem egy kész terméket. Hát ez a keret, amiben a város marketinget elképzelhetjük, majd muszáj elképzelnünk, és ilyen értelemben Mucsi Gábor kollégám csak féligazságot mondott, mert nem az van, hogy ott kell lenni valami anyagnak, és utána majd kukorékolunk, nem, hogy milyen anyag legyen ott, azt is meg kell mondani. Ő meg pláne tudja, hogy a környezet és egyéb vonatkozásokban, hogy ez nem ott kezdődik. Egy város marketing és a város építéssel, a városfejlesztéssel kezdődik, és ha erre nem figyelünk, vagy ennek ellentmondóak lesznek a történetek, akkor ez nem fog bejönni. Tehát ilyen értelemben a településmarketing nem egy kommunikációs feladat, hanem valójában a városvezetésnek egy tervezési és menedzsment eszköze. Nekem szerencsém volt, hogy Szikszón, amikor elkezdtünk, akkor egyszerre a város tervezéséért is felelős voltam, meg a marketingéért. És majd elmondom, hogy mit sütöttünk ki belőle, ami egyáltalán nem volt olyan közös és egyértelmű. Könnyen megoldhattuk volna a történet, azt mondjuk, hát van nekünk egy Hell, hát ez egy világmárka. Hell City. Kell ennél jobb. Kell. Mert nem akartunk Hell City lenni. Az nekünk néha jó, hogy a Szikszó márka, tehát az XL, ami egyébként a történelmi városnak egy mutációja, városnévnek, amit odaadtunk neki ingyen, abban nekünk nagyon sokat besegít, bár néha magyarázni kell, hogy nem úgy kell írni, hogy Szikszó. De nem baj. Tehát ez a történet, ez a város marketing történet, az a jövő képről szól, a jövő megálmodásáról, márkává formálásáról, és azon belül pedig annyi minden kell összehangolni. Azért emeltem ki, hogy holisztikus. Egy város marketing mindennel összefügg. Belvárossal. Csak azért emelek ki, mert fogok utalni Miskolc kapcsán, hogy most épp belváros programot. Miskolc szeretné megújítani a turizmusát, a másik még példavárosom lesz, ahol szintén 30 éve próbálkozunk. De egy városi turizmus nincs belváros nélkül. Hiába van Miskolcnak Lilafüred, de Tapolca is, hogyha még a barlangfürdőt is újraépítik. Van egy kis avasunk, van nekünk Diósgyőri várunk. Évtizedekig volt, nem alakult át a város megítélése, és a turizmus sem rendült be, mert a városi turizmus úgy működik, hogy a városi hangulat kell a városban, és egy leromlott belvárosba senki nem megy, maximum elmegy a barlangfürdőbe és hazamegy. Tehát, hogy nem lehet kihagyni. Nem lehet kihagyni az eseményeket, nem lehet kihagyni a belső együttműködést, ezt az identitásépítő, lakosságot bevonó történeteket. Ebben sokat kell befektetni, hogy a lakosság megmozduljon. Mindenki arról panaszkodik, hogy nem jönnek a rendezvényre, nagyon nehéz megmozdítani. És képzeljék el, hogy azt sikerült elérnünk Szikszón, eljönnek várost festeni. Nekünk is van egy gyémántdíjas akciónk, ez a közösségi falfestés. Ott egy nagy bazi fal, amit 25 éve egy projekt népszerűsítésére kifestettek, ciki volt már, és kitaláltunk erre egy marketing programot. Csináltunk egy pályázatot, hogy mivel a belvárosnak a beköszönő fala volt igazából, tehát nem mindegy. Pályázatot, kreatív pályázatot mit tervezni, és utána pedig megkérdettük, hogy ezt fessük ki közösen. Kivetítettük, amit elfogadtunk, pályázatot, minden lejátszottunk, és képzeljék el, jöttek, hogy fessenek. Már úgy kellett szelektálnunk meg, hogy nehogy lehessenek. Darut béreltünk, hogy ne
állványon kelljen mondani. Tehát valamivel, ha sikerül megszólítani a lakosságot, sikerül a büszkeséget, a kötődést megerősíteni, akkor ez működik. Ilyen aprósággal, hogy fessük közösen. És azóta már 3 falfelületet festettük, mert nem bírjuk abba hagyni. Tehát azt szeretném mondani, hogy a turizmus, a gazdaságfejlesztés, minden ezen koncepció az előbbiek mentén illeszthető be, és a marketingnek ez a menedzselése. És természetesen a kommunikációs támogatás az, ami majd ezt megerősíteni, de először mindig gondolkozni kell, először mindig helyre kell raknunk ezeket az értékeket. Egy marketinger egy új település lehet létrehozni, mint ahogy talán a Color City is egy példa, hogy egészen más települést. Ma itt, és nem megyek bele, mert majd Noémi fog a digitális dologra beszélni, ma smart city-ket építünk, sőt, ugye már most azt mondjuk, hogy szuper smart city-ket, mert itt már nem egyszerűen közösségi média van, nem egyszerűen mesterséges intelligencia, hanem most már a metaverzumban dolgozunk, és ezt szépen vasett. Egyébként pedig nagyszerű a trend nekünk. Hát ha ez a kis elmúlt hetek, hónapok, éveknek ez a válság, meg ez a minden szétesőnek tűnik a világban, úgy egy kicsit helyre menne. Elvileg a társadalmi fejlődése a világnak az egy emberközpontú társadalmi fejlődés, az egyént középpontba állító. Most ezt azért nem részletezem, mert úgyse hinnék el, amikor itt közben mindenki, ha más nem, akkor vámokkal lő egymásra, a rosszabbik verzióról ne is beszéljünk. Tehát van eszközrendszerünk, és kreativitással, együttműködéssel, város és lakossága csapatával sok mindent megcsinál. Példákat hoztam. Először egy pár olyan külföldit, amit szívesen mutatok be. Ha már a Color City-be vagyunk, akkor ezt előkerestem, ez a kisváros, milyen kék? Hupikék. Ebbe a városkába, egy spanyol városban, a Huescarba filmezték le a hupikék, törpékéknek azt a verziót, amikor emberekkel meg együtt vannak. És azt kérte a producer, hogy fesse már a felét a falunak kékre, majd visszafestik rendesen, hogyha még akkor mondták, hogy jönnek festeni. Jöjjenek, de a másik felét is kékre fessék. Mert akkor most mi leszünk a hupikék város. És erre az egy sztorira ráépítették a város, és ügyesek voltak, mert ráépítették a vendégfogadást, ráépítették a sztorit, eseményeket. Ez a város más város lett ettől, a történettől. De szóba került itt a sportváros, Hamburg, amikor a nagy német városok között ugye hogyan pozícionálja magát, van neki azért ugye tengerpart, meg hát tudjuk ott a San Pauli, hogyha valaki egy ilyen szórakozó negyedben jártassa, aminek ugye a szex az egyik integráló eleme, de nem, ő azt mondja, felépítették a sportváros koncepciót, és tudatos fejlesztéssel. Milyen sportban jó a város, mik a legjobb sportágak, amiket fejleszteni kell, tévénézettségtől kezdve népszerűség, sportolás, és erre csináltak infrastruktúrás fejlesztést, erre felépítették a nemzetközi kapcsolatokat, eseményeket, és 3 millióval meglökték pár év alatt a turizmusukat, és megint újra alakítottak egy várost. De hát az I Amsterdam történet is egy klasszikus, nem mondom végig, mert az identitásra épít. Kopenhága, az Opennel szinte mondhatnánk, hogy ellopták a nyitott kapuk városa, Miskolc egykori szlogenjét, de nem. Tehát, hogy sok-sok mindent, ezek csak a megjelenései, de mögötte nagyon komoly felépített történetek vannak. És akkor egy-két saját példa. Miskolc, 1990-ban írtam az első marketing stratégiát Miskolcnak. Hát akkor nem olyan sok eredménye volt, de majdnem sikerült Miskolcot újra pozícionálni. Ő is egy klasszikus iparváros, meg az acélváros, meg a nehézipar, stb. Annak ellenére, hogy nagyon sokáig hadakoztak, hogy maradjon meg a kohászat, aztán mégsem maradt meg. Most éppen megint van egy nagy dilemma, és most egy kicsit izgulok is, mert a kohászat
nem akarok hazudni, 30 hektár vagy 15 hektár területét most egy koncepcióval elkezdik majd fejleszteni. Ha majd lesz pénz, persze, hát az most nem holnap lesz, de már van egy koncepció, amit titkosítottak, hogy mi az. És én már nyilvánosság előtt elmondtam sokszor, hogy nehogy már iparterületet akarjunk csinálni azon a helyen, hanem azt, amit nagyon sokan csináltak, én Németországot ismerem jól, mert több évet éltem is kint, meg volt alkalmam ilyen projekteket figyelni, az NDK-s területtől kezdve a Ruhrvidék átalakításában. Az egyik irány mindenütt, amikor oda kultúrát, sportot, turizmust generáló eseményeket, infrastruktúrákat hoznak létre, és összehangolva természetesen egy lakóvezeti fejlesztéssel. Ez alapvetésnek tűnt számomra, de mindegy, nem mondom, most egy kicsit izgulok. Mert ha az lenne, amit könnyű eladni, hogy ebből egy ez egy város közepe egyébként, ha ez az lesz, hogy ott lesz egy nagyon szép városrész, oda csinálunk a nagy csarnokokban nagyszerű kiállítás, vásár, akármilyen történeteket, akkor ezt már zászlóra tennék. Én attól félek, hogy ugyan nem környezetszennyező, de olyan forgalmat generál, hogy az egésznek az értelme megint szétesik. De volt egy koncepció, 2000-ből indult, a Nyitott Kapuk városa, a Kultúra várost épít történet, amiben a legfontosabb elemek az Opera Fesztivál, a Kocsonya Fesztivál, a Grafikai Biennál, és akkor hozzá elmesélhetném, hogy rögtek ki bennünket a Sziámival, meg a akkori színházigazgatóval, hogy egy 230 milliós operafesztivált akarunk Miskolcon 2000-ben, amikor egy kultúrház 5 millióból van évente. De megjött a Kocsonya Fesztivál, kiállítás vásárközpont, van a találkozási pont, Európa kulturális fővárosára pályáztunk. Pécs lett ugye 10-ben. Mindenki azt mondta, Miskolcnak kéne adni, csak sajnos Gyurcsány nem a Miskolci Egyetemen, hanem Pécset járt iskolába. És nem mi nyertük meg, pedig akkor a város együtt volt. Az a 2005-6 volt, amikor a miskolciak elhitték, hogy már nem a szégyen teljes iparváros romjain építünk. És azt elveszítettük, ezt a történetet, ebben volt Mesék Vidánparkja, belvárosfejlesztés, tudomány és egyetem kapcsolata. Elveszítettük a versenyt, és utána egy városvezető meg lenullázta ezt a történetet. Ő megint ipart akart a város környékére tenni. Meg is van, csak éppen elveszítettük a város. Ma mindenki megint azt mondja, hogy újra kéne pozícionálni Miskolcot. Ez a fő. Mert most az új polgármester azt mondja, hogy legyen a bükkvárosa. Felkiáltójel, kérdőjel nincs idő elmondani, majd 24-en fogok tartani egy előadást, a Bokiknak lesz egy évadnyitó turizmusra, és elmondom a véleményem, ami fele. Tehát én nem lennék Miskolc szerében a bükkvárosa. Nem csak azért, mert Eger is a bükkvárosa, és az a fő konkurensünk, és nem, hanem egy város, az több, mint egy része igazából. De nagyszerű dolgok vannak Miskolcon. A másik ilyen főtételem, hogy a kisvárosoké a jövő. Elhangzott itt, hogy csökkennek a városi lélekszámok. Ez így volt a kisvárosokkal is. Az elmúlt évtizedben ugyanakkor a világban a kisvárosok elkezdték megtalálni a helyüket, és a kisvárosok elkezdtek növekedni. De ahhoz a kisvárosoknak újra kell magukat pozícionálni, újra ki kell találni a kisvárosokat. Azért mondom ezt, hogy kisvárosoké a jövő, és egyszer egy ilyen előadáson ott a előző miskolci polgármester mondta, hogy na és akkor most miért nem Miskolc neked? A fontos. Hát mondom, persze, de Miskolc is alakítható kisvárosok közösségévé. Miskolc, most nem akarok hazudni, 20-valahány kisvárosból lett összerakva. Csak vissza kell adni a helyi identitásokat, és akkor egészen más város lesz ebből a történetből. De a világban mindenütt. Én most a Szikszó kisvárossága miatt ebben nagyon intenzíven foglalkoztam. Ez nem csak európai, ázsiai példák, Indiába találtam nagyon jó elképzeléseket. Kisvárosoknak sok előnye van,
A városi szolgáltatások mellett a falusi életforma, tehát egy sajátos életforma, nem részletezem, de izgalmas. Csináltunk kisváros kutatásokat, hogy mire pozícionálnák magukat a kisvárosok, ha újra alkotják történet. Persze majdnem mindenki turizmust akar, de azért ennél differenciálva történet, ki kell ezt találni. És nem arról van szó, hogy mindenkinek turizmusból kell, mert tudjuk jól, a versenyben, hogyha valamit csinálunk, más is ugyanazt csinálja, az már nem versenyelőny. Tehát meg kell találni a történeteket. Egy ilyen nagyon komoly rendező elv a Szlóváros történet, amit az olaszok találtak ki, ez a Sitta Szló mozgalom, nemzetközi mozgalommá vált. Ezt mind Kiskunhalasnál említettem, Szikszónál is. Ez többek között arra is jó, nem csak, hogy értékeket visz, rendező elvet visz bele, de a nemzetközi együttműködésnek is egy alapja. Hát ebbe beszállni, ez már rögtön a kisvárosok nemzetközi terepen mozgását. Ez is egy jó hivatkozás. Aztán Szikszót már említettem, mint szeretnék, ha egy kisvárosi mintamodell lenne. Most egy mintamodell alkotás, ezért születik ez a kisvárosi akadémia. Kidolgoztunk egy ilyen modell tesztelőt, hogy megtaláljuk minden városnak a pozícionáló elemét. Ezt megpróbáltuk eladni a versenyképes járos történetekben, mert hát ott a kisvárosok. Ezt sikerült is, szerintem egyszer majd ez is rendezi, nem ez az év az, amikor még nagyon szakmai tervezés alapján születtek meg a pályázatok a versenyképes járás történetben, hogy ismeri, de lesz. Amit ebből szeretnék kiemelni, az, hogy tudatos városfejlesztési elemek, közösségről beszéltem, van egy ilyen Szia Szikszó mozgalom, aki az első szlájdon nem emeltem ki, de a Szikszó feliratot minden ünnep alapján feldíszítjük, ezt a betűt, ami a városoknál mindig van. Most a húsvéti dekoráció elkészült a múlt héten, és akkor nyuszi meg mindenki köszön vissza. Ez egy jó selfie pont, nem csak a városban. Ott. És akkor mi lett a kisvárosi pozícionálása Szikszónak, csak hogy mondjam a példát, ne csak ez az egészséges életmódra épülő turisztikai alapú kisvárosfejlesztés. Ez nem semmi, mert Szikszón sose volt turizmus. Amikor ezt először elmondtam, hogy turizmus, akkor fújolás volt, és elmondtam nekik, hogy gyerekek, pillanatokon belül nem lesz egy éttermünk se. Nem lesz. 5500 emberre nem tudunk eltartani egy saját életmódot. Sajnos most nincs Szikszón étterem. A klasszikus, nagyfagyizó cukrászdánk kiöregedett, becsukott, nincs igazi cukrászdánk. És akkor most mindenki érti. Miért nem csináltuk hamarabb? Tehát csak a sztorit mondom el, hogy összefügg a városfejlesztés. Hiába fogunk bármit mondani, ha nem teremtjük meg ennek a vonzerejét. Mi esetünkben ez az egészséges életmód az egyik legjobb turisztikai vonzerő most az egészséges életmód alapú turizmus, mert abban sok elem, itt látják, ki van számolva, meg csinálva, aktívtól kezdve a túrázás, lovaglás, nem az egészségturizmusnak a klasszikus gyógyturizmus része, hanem a spa része, a wellness része, és ezek területekre van. Még egy utolsó itt a programok között, amiben ilyen, hogy azért olyat kell csinálni, mint a Color City is azért éli meg ezt a sikert, mert nem olyan átlagos. Nem szabad már ez, hogy én vagyok a Matyóföld fővárosa, hogy mondjak egy ilyet, vagy az Zemplén főváros, ez egy snasz pozicionálás. Tehát amikor dicsekszünk, vagy amikor még pláne, ezért nem tetszik a Bükkvárosa se. Tehát például nem csak a város másról szól, mint a hegyről. De olyat kell kitalálni, hogy odafigyelnek. Bács-Kiskun megyének csináltam marketing stratégiát. Kerestük egy megyénél még nehezebb, mint egy településnél valami közöset mondani, és azt javasoltam nekik, hogy legyen az, hogy Bács-Kiskun megye boldoggá tesz. Na, most már 3 olyan szituációt mondtam az életemben, amikor megmosolyogtak. Az Opera Fesztivál, a Szikszó turizmusa. Ettől meg úgy megijedtek, mert azt mondták, hogy tavaly előtt még mi voltunk a legnagyobb öngyilkossági számmal rendelkező megye. Hogy lesz mi boldogsággot adó megye? No, felépítettük, elindultunk, csinálják. Aztán, hogy mi lesz belőle, hogy boldogabbak lesznek-e, de megvan most ezek ugyanakkor nem csak belökött történet. Szikszónál ugye nem mondtam, de
szikszónál az üzenet szikszó erőt ad. És az megvan, hogy adja az erőt a lakosságnak, hogy ad erőt a gazdasági szereplőknek az ipar szépen kitelepített, hogy ad erőt a turizmussal, lásd egészséges életmód turizmus. Tehát ezek a szlogenek mögött mind kell lenni cselekvésnek, tartalomnak, fejlesztésnek és magatartásoknak, és működik. És akkor csinálunk egy ilyen márka képen is megmondjuk, hogy mit akarunk üzenni, mit kell arra fejleszteni. Tehát a márka építés az egy nagyon komoly beruházás, fejlesztés és egy nagyon komoly kommunikációs történet mindezekből. És akkor így jutottunk el, mert kérdés volt, hogy meséljek akkor erről is, de azt részben elmondtuk, hogy ez a Városmarketing Gyémánt-díj azért fontos, mert egymástól is lehet tanulni. Nem csak dicsőséget hoz, hanem tudást ez a verseny. Megismerve, hogy mások milyen. Hát ott felsoroltatik minden egyes, hogy a díjkiosztónál, hogy miről van szó. A pécsieknek mindenki megjegyezte tuti nem is tudom, 160 díjat adtunk át, 200 valány, tehát olyan 30% bukta van, tehát nem mindenki kapja meg, aki pályázik, ezért is nagyon komoly dicsőség, hogy Barcikán mindegyik elment. Amit biztos, hogy megjegyzett minden résztvevő, Pécs sírásó versenyt rendezett. Tuti. Átment csont nélkül. Mert volt benne ötlet, kreativitás, egyediség. Tehát, hogy érdemes egymást járni, érdemes gondolkodni, érdemes mástól tanulni, példákat kihasználni, és akkor tudunk csinálni egy jó helyet. És ez a marketing kell. És ezért szeretjük a marketinget. És hiszünk benne. Köszönöm szépen a figyelmüket. Szeretettel köszöntök mindenkit. Az előadásnak az alapötletét a Schustermat című film adta, hogy mégis miről tudnék ma itt beszélni. És úgy jött az alapötlet, hogy szeretném önöknek összefoglalni, hogy egy város életébe, egy város marketingbe hogyan tudjuk alkalmazni a mesterséges intelligenciát. Hova irányítsam? Ezt a YouTube videót nem fogjuk most lejátszani, de mindenkinek a rendelkezésére bocsátom az előadásomat. Jessica Apotheker a TEDx konferenciáján tavaly év végén kifejtette 10 percben, hogy hogyan változtatja meg a mesterséges intelligencia a marketingesek munkáját. Különveszi a jobb agyfélteke dominanciával rendelkezőket, a kreatívokat, hogy ott még fokozni tudja a kreativitást, hiszen a határa csillagos ég, és a bal agyfélteke dominanciával rendelkezőknek pedig azt ajánlja, hogy tanulják meg a big data elemzést, tanulják meg az adatelemzéseket, mert egyszerűen egy olyan részletesebb, mélyebb információkhoz juttatnak hozzá, amivel máshogy nem tudunk hozzájutni. Azzal szeretnék a következő negyed órában foglalkozni, hogy hogyan tudja a mesterséges intelligencia segíteni a városvezetést, hogyan lehet egy hatékonyabb, personalizáltabb kommunikációt létrehozni a városlakókkal, az itt dolgozókkal, illetve a helyi vállalkozásokkal. Az előadásom alapvetően erre a 6-7 pillérre épül. Megnézzük, hogy a mesterséges intelligencia hogyan segíti a célcsoport specifikus kommunikációt, hogyan lehet adatok alapján, elemzések alapján döntést hozni egy városvezetésnek, hogyan lehet hiperpersonalizációt létrehozni a városlakóknak, hogyan lehet fokozni az élményeket, megnézzük a közösségi média marketing szerepét is a mesterséges intelligenciával, említettük többször az okosvárost, a smart city-ket, hogy hogyan tudja egy okosváros integrálni a mesterséges intelligenciát, megnézzük picit a márkázást, a márkaépítést, és végül az etikussággal zárunk, hogy hogyan lehet mindezt etikusan alkalmazni. Kezdjük akkor a célcsoport specifikus kommunikációval. 2 példát szeretnék hozni. Az első az egy madridi példa, a Visit Madrid GPT, ezt alapvetően turistáknak fejlesztették ki. Ez egy valós időben játszódó segítőeszköz. Mindenki szinte az anyanyelvén használhatja, 95 nyelven képes kommunikálni ez a mesterséges intelligencia.
rögzíti, hogy milyen kulcsszavakat keresnek a turisták, és egyénre szabott tartalmat generál mindenkinek. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó lehetőség. A másik Amsterdam és az Amsterdam AI. Hát hál' Istennek ezt a városlakóknak és a helyi vállalkozásoknak fejlesztették ki. Alapvetően 3 pillére van. Az első az üzleti innováció és a gazdaságnak az erősítése. A második pillér az állampolgároknak a támogatása, állampolgárok tájékoztatása. És hát ehhez kapcsolódik, hogy az egészségügyi ellátást is betették ebbe a programba. Azt gondolom, hogy a célcsoport specifikus kommunikáció esetében a mesterséges intelligencia lehetővé teszi, hogy a saját igényeik alapján szólítsuk meg az egyes szegmenseket, az egyes homogén csoportokat, és ezért egy személyre szabott tartalmat tudunk nekik kínálni. Összehangolható a kereslet, hogy mikre keresnek, és hogy a város mit tud nekik kínálni. A második pont az az adatvezérelt döntéshozatal. És ide ezzel az ábrával szeretném összefoglalni, hogy mennyi helyről tudunk információt szerezni a városlakókról, az ide látogatókról. Ugye az első az ügyfélinformáció, nagyon jó szegmentálás lehet ez alapján végezni. Itt demográfiai ismérvek vannak, akár az érdeklődési kör, a preferenciák, akár a vásárlási hajlandóság. Ehhez szervesen kapcsolódik az ügyfélviselkedés, az, hogy például hogy hogyan alkalmaznak, hogyan használják a mobil alkalmazást, milyen funkciókat keresnek, mikor alkalmazzák ezeket. A weboldalon mire kattintanak, mi az, ami felkelti az érdeklődésüket, hány percet töltenek minek az olvasásával. Tehát egész egyszerűen mindenről nyomot hagyunk az online térben, és ebből gyönyörűen elemezhetőek az egyes szegmenseknek a viselkedései. Az ügyfélvisszajelzés, amikor értékelni tudunk egy programot, egy rendezvényt, egy eseményt, hogy amikor csillagokkal el tudjuk dönteni, hogy nekünk ez hány csillagos volt ez az esemény. Amikor például a chatbotokat is alkalmazzuk, a chatbotokban ugyanúgy a keresések, ezek letölthetőek, és ezek külön elemezhetőek. Ugyanúgy egy call centernek a bejövő hívások, és hogy mire keresnek a fogyasztók. És hát végül, de nem utolsó sorban itt a piackutatást és a kérdőívet is meg kell említeni, akár egy elégedettségmérés kérdőívet, vagy esetleg más piackutatók által végzett kutatásokat is megemlíthetek, egy trendelőrejelzés, egy versenytárselemzés, vagy egy iparági benchmark. Pénzügyi adatok is, ezek inkább ugye akkor a helyi vállalkozások esetében érdekesek, ezek is teljes mértékben visszamérhetőek, illetve a kampány visszamérés, Norbi már többször említette, hogy minden kommunikációs kampányt visszamérnek, nagyon jó analitikai programok állnak rendelkezésre, és tényleg jó azt látni, hogy egy-egy rendezvényre honnan jönnek az érdeklődők, milyen szegmensek, milyen információkat keresnek, mert ennek megfelelően tudjuk a rendezvényt nekik szervezni. Óriási lehetőség van szerintem az adatvezérelt marketingben. Most már nem megérzések alapján kell egy városi marketinget létrehozni, hanem konkrétan megalapozhatóak ezek a döntések, célzottabb kommunikációt tudunk létrehozni, ami valószínűleg hatékonyabb lesz, és nagyobb elérés fog majd produkálni. Harmadik pont az a personalizált élmények. Mindenhol most azt halljuk, hogy hiperpersonalizáció korszakában élünk, gondoljunk csak a Netflix előfizetésünkre és a különböző accountokra, hogy teljesen más filmeket ajánlanak mondjuk a házastársunknak. 75%-ban a korábban megnézett filmek alapján történik az ajánlás. És minden országban, tehát itt mondjuk Európában, itt a 30%-ának a filmeknek európai filmeknek kell lenni. De hogy érinti ezt a városmarketinget? Ugye már többször említettem a szegmentálást és a különböző szegmenscsoportok kialakítását. Abszolút a szegmensek preferenciáihoz igazíthatóak a városi szolgáltatások, hogy ki mikor tudja például ezt a szolgáltatást igénybe venni. Az egyéni érdeklődésnek megfelelő programajánlatot tudunk készíteni, hogyha a turistákra gondolunk. Illetve a közösségi élmények nagy mértékben fokozhatóak a mesterséges intelligencia segítségével. Itt egy gasztro érdeklődésű egyént hoztam példának, tehát a hiperpersonalizáció az azt jelenti, hogy egy teljes útvonalat ajánlok neki. Még azt is megemlítem, hogy melyik borospincéket lenne érdemes felkeresnie. És
ne felejtsük el, 95 nyelven, tehát mindenkinek mehet az anyanyelvén ez az ajánlás. Közösségi média szerepe. Ugye itt láttuk a két polgit sakkozni, és amikor Schustermattat ad a mi polgink a másik polginak, érdemes megnézni ezt a videót, de már a bejátszásban is látszott két mesterséges intelligencia elem, amit a kreatív csapat mesterséges intelligenciával hozott létre. Az egyik az északi fény volt, ahogy rögtön indult az egyik a videó. A másik pedig a hiperpersonalizáció, a Kandallón Csúlya Imrének a Mikulásos önarcképe, és ezt ennyi kulisszatitkot azt hiszem, hogy elárulhatok, hogy ez nagy örömet okozott neki, és jót nevetett ezen a képen, és haza is vittem, mert nagyon tetszett neki. Szóval a közösségi médiában hogy lehet a mesterséges intelligenciát használni? Hogy tudják ezt a városok kihasználni? Netnográfia, ez egy új fogalom, ennek az a lényege, hogy a közösségi médiában folytatott viselkedésünk alapján teljesen feltérképezhető a profilunk. És itt is szegmensekben kell gondolkodni. A városi közösségek, tanár úr elmondta, hogy ezt a városmarketinget az ott lakóknak készítsük. Ők a fő célcsoportunk, ők a fő szűrő. Abszolút megismerhetőek az igényeik. Ugye gondoljunk csak, amikor értékelnek, véleményt mondanak, a posztokat, amikor létrehozzák, akkor már látjuk, hogy sikerült. Vagy amikor visszamérünk egy rendezvényt, hogy mégis milyen véleménnyel vannak, min változtatnának, mi az, amin esetleg tényleg jobban oda kell figyelni. Illetve itt még a trendekről és problémákról is beszámolhatunk, hogy hol van esetleg beavatkozási pont. És ami a legfontosabb, hogy ezt mind valós időben tehetjük meg. Tehát nem kell megvárni a rendezvény végét ahhoz, hogy levonhassuk a tanulságokat, hanem hogyha van közben beavatkozási pont, és ezt a résztvevők jelzik, akkor mi ezt azonnal meg tudjuk oldani, ezt a problémát. Ugye itt akkor megemlíthető, hogy a mesterséges intelligencia abszolút képes arra, hogy a városlakóknak a hangulatát elemezze, a visszajelzéseit feldolgozza, és emberközelivé tehető a városmarketing, emberközelivé tehető a városi kommunikáció. Okos város többször említettük, hogyan lehet a Smart City koncepcióba beintegrálni a mesterséges intelligenciát. Hát itt elengedhetjük a képzeletünket bármilyen formában, tehát a forgalomirányítástól kezdve a hulladékgazdálkodáson át, az energiagazdálkodásig mindenhol szerepe lehet a mesterséges intelligenciának, de ugye a fenntarthatóságban is, a zöld, élhető környezet kialakításában is. Tulajdonképpen egy ilyen digitális kényelmet jelent ez a mesterséges intelligencia. Illetve a legfontosabb pont, hogy a városlakók visszajelzései alapján finom hangolhatóak a szolgáltatások. És azt hiszem, hogy ez lesz a legfontosabb hosszú távon. Próbáltam összefoglalni, hogy akkor a Smart City-nek mit jelent a mesterséges intelligencia. Én azt gondolom, hogy nem csak digitalizálja a várost, hanem érzékenyebbé is teszi a várost a közösségek visszajelzésére. Turizmus. Ugye többször említettünk, hogy azért minden város életében fontos az a turizmus, és mindenképpen el kell ezt az irányt is kezdenünk. Turizmusban mit jelent? Márkázásban mit jelent? Ugye itt Norbitól hallhattuk, hogy 12 éve megvan ez a Color City brand, ez egy nagyon jó márkaszemélyiség, nagyon szerethető, nagyon pozitív márkaszemélyiség, amivel most már tudnak azonosulni a városlakók, és felrakta Magyarország térképére a Color City-t. A személyiséghez illeszkedő integrált kommunikációra van szükség, illetve a városi más az tovább erősíthető a különböző mesterséges intelligencia eszközökkel. Alapvetően a mesterséges intelligencia segít abban, hogy a városoknak, hogy hiteles, élmény alapú márkát építsenek, és hogy ez a márka ez kedvelté váljon, ez elterjedjen, ez szerethető legyen, és ezzel megszólíthatjuk szintén a különböző célcsoportot. Felmerül az etikusság. Ugye van, aki nagyon szeretné, meg szereti alkalmazni a mesterséges intelligenciát, a másik csoportban meg ott van a félelem, hogy mit fog ez az egész okozni. Kicsit azt gondolom a mesterséges intelligenciáról, hogyha az internethez hasonlítanám, hogyha 20 évvel ezelőtt nem kezdjük el használni az internetet, akkor ma valószínű nem itt tartanánk, és a mesterséges intelligencia is egy eszköz lesz, amit meg kell tanulnunk etikusan használni.
Természetesen a mai világban 2025-ben nagyon fontos az adatbiztonság, nagyon fontos az adatvédelem, és ami a legfontosabb, hogy meg tudjuk őrizni az állampolgároknak a bizalmát, hogy az ő adataik biztonságban vannak. Tehát valószínűleg ezt majd mindig kommunikálnunk kell. Csak akkor lehet sikeres szerintem egy városmarketing, hogyha átlátható és etikus módon alkalmazzuk, és az adatkezelésre abszolút oda kell figyelnünk. Amikor az előadásom lezárásán gondolkodtam, akkor arra jutottam, hogy a mesterséges intelligencia alapvetően nem helyettesítheti az emberi döntéshozatalt, de sokkal hatékonyabbá, inkluzívabbá teheti azt. És a jövő városa az nem csak okos, hanem egy emberközpontú várost kell felépítenünk. És végül azon gondolkodtam, hogy tudná a Color City alkalmazni a mesterséges intelligenciát még jobban a mostaniakhoz képest. Úgy tudom, hogy Barcikán van applikáció, de ezt az applikációt lehetne még fokozni, ennek a népszerűségét, és arra gondoltam, hogy egy városkártyát lehetne integrálni ebbe az applikációba. Én a gamifikációs elemeket alkalmaznék, és abszolút pozitív jutalmazás pszichológiáját, tehát mindenre pontot adnék a városlakóknak, a szemétszedéstől kezdve, hogyha részt vesznek a rendezvényeken, tehát tulajdonképpen egy ilyen városi aktivitást jutalmaznék ezzel a városkártyával, ahol bevonnám a helyi vállalkozókat is, a helyi termelőket is, hogy egy kicsit népszerűsíthessem őket, hogy ösztönözzem őket, és mit nyerne ezzel a Color City? Hát rengeteg adatot a fogyasztókról. Statisztikai adatokat, szegmenseket, megismerhetőek lennének még jobban a profilok, az ő igényeik, és még jobban célcsoport specifikusan lehetne ezeket a szolgáltatásokat, illetve ezt a kommunikációt kínálni. Ez a virtuális városkártya, ez nem csupán egy kedvezményrendszer lenne, hanem tulajdonképpen szerintem egy digitális híd az önkormányzat, a városlakók és a helyi vállalkozók között. És végül a városmarketing a jövőben akkor lehet sikeres, ha nem technológiai célként kezeli a mesterséges intelligenciát, hanem eszközként, egy olyan eszközként, amivel közelebb kerülhetünk az emberekhez. És egy kis aktualitással szeretnék zárni, biztos látták a hírekben, tegnapi aktualitás, hogy Miskolc lesz az első mesterséges intelligencia mintaváros. Teljesen át fogja szűrni állítólag a mesterséges intelligencia az életünket, és a városvezetéstől kezdve a közlekedésig, hát majd megtapasztaljuk, hogy fog ez működni, remélem sikerülni fog. Nagyon szépen köszönöm, ennyit szerettem volna ma elmondani önöknek. Én is nagyszerű érzéssel köszöntök mindenkit. Az én témám európai jó gyakorlatok az iparterületek vendéglátó és közösségi újrahasznosításáról. De kezdem nem illendően egy kicsit önmagammal, megígérem, hogy elég talányos leszek még egy pár percen keresztül, hogy mit keres egy kocsma turista egy ipari területek, iparvárosok újrahasznosításával kapcsolatos előadáson. Van híd közöttünk, ezt el fogom mondani. Most egyelőre legyen híd köztem meg a léptető között is. Aki tájékozottabb, melyiket kell nyomni? Pedig azt csinálom. Jó irányba tartom. Ez az. Na, semmit nem csináltam másképp, úgyhogy itt ide kell még egy kis mesterséges intelligencia. Szóval ki vagyok és mit csinálok, akkor kezdem a túlpartról, hogy hogyan kerül egy kocsmaturista ehhez a témához. Én Csanádi Tibor Ulu vagyok, és 2015 óta, tegnap előtt volt 9,5 éve, hogy folytatásos kocsmatúrát járok önmagammal Európában, és felfedezem a különböző országok, különböző városok, különböző típusú helyeknek a nagyon változatos kocsmakultúráját. Szoktam mondani, hogy a lényeg a poháron kívül van, bár most már több mint 4000 kocsmaféléven jártam személyesen, 458 település és 27 országban, egy országban általában többször. Megyek a kisvárostól a nagyvárosig, az felújított iparvárostól a fel nem újított iparvárosig, az üdülővárosba, a sima városba, az egyetemista városba,
turistavárosba, külvárosba, mindenhova a 100 fős horvát falutól a 15 milliós Isztambulig, mindenhova Magyarországon és külföldön is. És elég sok fókuszom van ebben a témában, nem csak taposolóként fókuszálok a kocsmákra, az a szlogenem, hogy kocsmázva utazni, utazva kocsmázni, kiválasztottam egy olyan területet, amiről különösen beszélek azok közül, amiket vizsgálok, illetve személyesen átélek, de nekem ebben az utazás szó az ugyanolyan fontos, és azt ugyanolyan mértékben gyakorlom, és ezek közül a fókuszok közül egyik történetesen pont az, hogy az újra hasznosított, felújított iparterületeket nagyon szívesen nézem meg, és élem át, és ezek is a lehető legkülönbözőfélébbek lettek, és egy oldalágon eléggé sok összegyűlt ebből is az évek során, és vannak ebben akár lakózónás újrahasznosítások is például, de vannak olyanok, amikor teljesen közösségi funkciót adnak. Én mind a kettőről fogok beszélni, illetve ezeknek a különbségéről is, illetve kitekintek ezekre a várostegyedekre, városrészekre, akiknek nincs nagy múltú öröksége, nincsenek klasszikusan szép épületeik, és a jelenükből kell, hogy megéljenek abból, amit most alkotnak és létrehoznak, és hogyan lesznek ezek szabadtéri kiállítóhelyek, illetve akár élményterek is. Nagyon-nagyon gyorsan mesélek arról is, hogy fedezem én fel ezeket a városokat. Én ugye útközben dolgozom, a legtöbb munkámat helyszíntől függetlenül tudom végezni, de mikor távol vagyok, az nekem nem pihenés vagy nyaralás klasszikusa, hanem akkor folyamatosan koncentrálok a jelenre, és írom a meglátásaimat Isztambulból, vagy hát Törökországból például első alkalommal 70 oldalas jegyzettel jöttem el, és földszinten utazó küldetésben vagyok, az azt jelenti, hogy nem használok repülőgépet Európán belül, már 2019 óta vagyok repülőgépmentes, és a távolabbi célpontokat ismét mondjuk Lisszabont, Dániát is csak földszinti vagy vízszinti járművekkel közelítem meg. Így a tranzitállomások is külön élményeket adnak, és bepillanthatok plusz egy városba egy napra. A jelen időutazójának tartom magamat, és ez nagyon fontos lesz abban a vonatkozásban, amiről most főleg beszélni fogok, mert ugye mindjárt ismerjük azt az érzést, amikor nézegetünk ilyen régi fekete-fehér képeket, és azt gondoljuk, hogy de bemennénk abba a képbe is, hogy annak a valóságába felfedeznénk saroktól sarokig azt, hogy milyenek akkor az emberek, hogy élnek, hogy gondolkodnak, milyen szokások vannak. Én ezt csinálom csak a jelenünkkel. Én ugyanúgy élem meg a jelen városait, akárhova is megyek, mint egy időutazó. Tudni akarok mindent, és látni akarok mindent, amit csak lehetséges saroktól sarokig. A kapcsolatom Kazincbarcikával ugyanilyen módon kezdődött, vagyis hát fokozódott fel, mert először egy kocsmaszék szomszédomról hallottam a Color City jelenségről, és én nekem a top 4-es lett Kazincbarcika magyarországi célpontlistámmal, és nagyon el akartam jönni ide, és sikerült is rövid időn belül. Akkor kaptam a helyi Antal Istvántól egy gyors idegenvezetést, és megnéztük mindent, ami fontos, sárkánytól unikornison át, akkor még a gumiabronc szobrokig mindent. Nekem nagyon tetszett a város, és a csapatomon, a stábon keresztül kaptam egy lehetőséget 2022-ben, nagyon örültem a nagy visszatérésre, hogy Norbi is említette, hogy leasing lakóként beköltözhettem a városba, és az úti cél Color City könyvhöz gyűjthettem itt anyagot. Ugyanúgy mentem a kocsmákba, és a kocsmákon kívül is, és szerencsére teljesen szabad kezet kaptam ezzel kapcsolatban, és egy nagyon jó élmény lett, aminek nyomában több lépésben azóta is része vagyok ugye a városi kommunikációs, és most már a rendezvényes csapatnak is, amiért nagyon hálás vagyok. De most ugorjunk egy nagyot Kazincbarcikáról Lisszabonba, és kezdjük meg ezeknek a különbözőféle területeknek a megvizsgálását. Ígérem, hogy nem leszek majd rajta mindenképpen. És lesznek ezek között az egészen hippistől a hipsteresen át a juppisig mindenféle területek, amiket be fogok mutatni. Ez az LX Factory, ez Lisszabonban van. Ez is egy nagyon jellemző, hogy textilgyárakból, szövetgyárakból alakulnak a másik át ilyen területek. A másik nagy sláger az például a vágóhidak és a húsipari területek, amikből majd nagyon sok ilyen kreatív és szintén színes zóna alakul ki. Ez 2008 óta működik,
Gondolhatnánk az ilyen helyekről, hogy ezek csak és kizárólag bohém területek, és főleg ugye a bulituristákat vonzzák, de például ez is nagyon megmutatója, hogy nem, hiszen ez is már a gentrifikációnak egy olyan fázisában van, hogy egészen fehérgalléros helyekkel is tele van, és látjuk, ez egy hétköznap esti életkép, ennyire népszerű, ikonikus helye lett Lisszabonnak, most már benne van a fő vonalakba, és én nekem például sokkal szimpatikusabb, mint a túlságosan uniformizált Time Out Market. Itt sokkal változatosabb élményekbe lehet részünk, és a művészet is helyet kap. Itt vannak ezek a magyarul nagyon viccesen hangzó szemétállatok, amikkel tele van a város. Itt a baloldali képet kell nézni, ezekből egy egészen ilyen önjáró geocaching játékot lehet tartani, ami ezek közül a legkisebb állat, de az is egy óriásiba szerepel. Kár, hogy nincs ott egy modellember, hogy mutatná, hogy ez mekkora, de például ilyen őrületes installációt is lehet látni, ami pont egy bevásárló kocsiban végződik. Ilyesmit még el tudnék képzelni Kazincbarcikára is. Camden Town az egyik leghíresebb terület Londonban, ez például a terület színes főutcája, ezekkel a nagyon díszített házakkal, de ez alapvetően itt főleg a Regents csatorna kikötői raktáraira és az ahhoz kapcsolódó épületeire épített, és ezeknek a kikötői raktáraknak a helyén, vagy akár istállók helyén vannak ma piacok és különböző élményterek. Ez egy óriási ingerbomba ez a terület, biztos van, aki volt már többen is a jelenlévők közül itt. Remélem mindenkinek fog tudni legalább egy újat mutatni. Most egy kortárs gasztroparadicsom, ami elkezdte azért már szintén a gentrifikálódást, nekem volt szerencsém már 5-ször is itt járni, úgyhogy tudtam követni egyébként a fejlődését. És hát az utolsó 5 évvel ezelőtti alkalmon azért már sokkal elegánsabb volt, mint a legelsőn. Ugye vannak ilyen extrém üzletek, például ez a Cyberdog, ez a nagyon extrém, aki a még extrémebb részét akarja látni, majd menjen le az alaksorban, nem mondhatok semmit. Ugye, nagyon jellemző az élő zene, hiszen Amy Winehouse-ról is lett többek között híres ez a terület, akinek a szobra ott található. Elmentem az ő kedvenc kocsmájába, ami szintén túl gentrifikálódott, úgyhogy próbáltam olyan helyre menni, hogy mi lenne ma Amy Winehouse kedvenc kocsmája, és találtam egy ilyen nyitott mikrofonos estű helyet, egy hétfő este szintén egy kikötői raktárba, ahol nagyon nagy sikere volt ennek az élménynek, fellépettek stand-up-al, zenével, bármivel. Ugye a utca művészet, az itt sem maradhat ki. Kritikus szemekkel néz rá Brian a Family Guy-ból, de hát ő is egy utcaművészeti alkotás éppen, de vannak azért minőségibb darabok is ezek között, és tartanak is rendszeres graffiti túrákat a környéken. A gentrifikálódás ellenére szerintem még mindig utolsó alkalmam alapján még nem vesztett el azért a régi varázsát. Húspiaci negyed Koppenhágában, ahogy mondtam, nagyon jellemző, hogy a vágóhidakból, illetve egyéb ilyen húsfeldolgozó területekből lesznek ezek a gentrifikáló, vagy ezek az újrahasznosított részek, amennyire gentrifikálódottak éppen annyira. Ez azért már egy ilyen elegánsabb, nagymenőbb hely volt, de látható, hogy nagyon sok embert vonzott, ez is egy nagyon derűs terület, és nagy szerencséjük egymással, hogy ez például szimbiózisban él, hogy Dánia is egyben a világ egyik leghíresebb sörfőzdéjének főzdekocsmájával, amik szerintem márka szinten például egymást eléggé erősítik. Aki egyikért megy, az megy a másikért is oda, tehát ez is egy ilyen kitűnő példa keresztmarketingre. És hát bár ez egy eléggé ilyen férfias alapú, meg férfias hangulatú negyed is, de azért lehet látni, hogy ezt azért lányok, hölgyek is nagyon szeretik, de az ő ízlésüknek klasszikusabban megfelelő helyeket is létrehoztak itt. A következő utazásunk Eindhovenbe vezet, én itt is 4 év különbséggel kétszer voltam, és itt is tanulja lehettem a gentrifikációs folyamatnak, de ez se csorbított a varázsán. Innét a régi Philips gyárak helyéről indulunk. Valószínű, hogy ezek a fekete-fehér munkások nem gondolták azt, hogy ebből majd egyszer milyen színes terület lesz. Hát itt tartott éppen a épülés, amikor én legutóbb errefelé jártam, de hát nagyon érdekes dolgok vannak. Van itt is gasztró és egyéb piac, lehet természetesen szinte, mint minden ilyen helyen lehet találni egy sörfőzdét helyben fogyasztásra, ez egy nagyon áldásos dolog, nagyon jó hangulatú jelek, és milyen kreatív, hogy söralátétek vannak a karácsonyfám. De hát
Szintén érdekes, hogy hány helyen lehet valamilyen kibelezett és újra hasznosított buszt találni az ilyen területeken. Ez például Eindhovenben van, ugye, de például Miskolcon is tudok egy ilyet a vasgyári telepen. Na hát nagy szívfájdalmam ez a terület, mert ez volt az egyik legnagyobb kedvencem, és remélem valamennyire az is marad, hogyha visszatérek, hogy a Katendreck Rotterdamba. Rotterdam amúgy is az egyik legnagyobb város, egyik legintenzívebb élmény, és ő is a nulláról kellett, hogy kezdje ugye a háborús pusztítások után, és egy olyan város lett belőle, ahol tényleg példaértéken minden sarkon van egy élmény, ami mindig meg tud lepni. Ott van egy óriás törpe az egyik sarkon, mindenhol van falfestmény, vagy éppen egy vonóhorgon lógó lóládában a szobor a levegőben. De ez a Katendreck, ez a kikötői rossz hírű régi városrészből, piros lámpás negyedből, kínai negyedből, a tengeri patkányokat a vízrózsa minden irányából összegyűjtő területből gentrifikálódott. Most már mondhatni, hogy túl. Ez én nagyon intenzív időszakában pont a csúcsán voltam ennek ott. Ez a Phoenix Food Factory, ez egy nagyon, nagyon jó terület volt, de itt egy fantasztikus példa, hogy egy önkéntelen fejlődés, hogy alakul ki a kreativitás és a közösségi igények figyelembevétele mentén egy ilyen területen. Ez egy régiségkereskedés és bútorraktár volt, amiben egy darab kávégépet hozott először a tulajdonosa, mondván, hogy ha csak tudja már megkínálni valamivel az embereket, de ennek akkora sikere, hogy a termékfejlesztés eljutott odáig, hogy komplet vendéglátó helye lett a saját bútorraktárának a közepén. Hát sajnos ugye ezt is bedarálta a gentrifikációs gépezet, és el kellett költözni egy sokkal kis helyre, de hogy mekkora kereslet volt ebben az időben erre a területre, ezt mutatja, hogy ekkora sor áll egy vasárnap délután a pultnál, és itt se csak a nagyon klasszikus söröző hipster férfiak állnak, hogyha megnézzük a legkülönbözőbb emberek, és hogy milyen emberek tudnak találkozni, a generációk találkozásán mutatja meg. A meglepetések napja volt számomra a második rotterdami napom, 2 óránként történt valami váratlan. Itt például ezek a öreg urak koncertbe kezdtek a tankok előtt, és ott egy kisgyerek elkezdett rájuk csápolni, tehát a társadalmat egyesítő helyeken olyan találkozások történnek meg, amik klasszikusan maguktól az emberek saját szokásrendjei szerint nem feltétlenül. És hogy nem csak a 20 éveseké volt a világ Katendreckben, itt az utcáról hívogatta be, már Isten látja lelkem, nem akartam ott még egy kocsmába menni, de éppen bulit tartottak, és az egyik hölgy, nincs rajta a képen, ő csak így behívogatott, hogy ebbe a sarki helybe, hogy én is menjek, és hát kiderült, hogy 50-esek és 60-asok az 50-es és 60-as évek zenére tartanak ott éppen nagy bulit és zsivvásárt. Úgyhogy lehet látni azt, hogy teljesen váratlan élmények is tudnak megtörténni, nem csak a sablonok szerintiek. Gentben, Belgiumban, itt elég kis időt töltöttem, ezen a Dock Nord északi kikötő nevű helyen, ez is ugye egy régi gyárterület újrahasznosítása, például egy ilyen egyszerre ipari, egyszerre elegáns csilláros terület, itt egy ismerősöm dolgozott ebben a sörfőzében, sajnos után gyorsan mentük, mert neki fix programjai voltak, hogy mit akar még megmutatni, de ez is megérni az egész napos, vagy akár több napos bóklászást és bebarangolást. Kicsit eltérünk az eddigi sablonoktól, itt vagyunk Szalonikiben egy mólón, és itt például új otthonra talált a Mozi Múzeum és a filmfesztivál, nemzetközi filmfesztivál területe is, de fantasztikus közösségi terek, helyek, és szó szerint vehető közösségi helyek vannak, mert nagyon sokszor csak rápecsételik, hogyha éppen létrehoznak egy lakózónás felújítást, és azok között van egy pad és egy zöld fűpamacs, akkor arra már ráfogták, hogy létrehoznak egy közösségi teret, de itt ez maga a valóság. Itt tényleg bemehettem, idegenként leülhettem dolgozni ingyen az egyik raktárépületbe, kaptam még almát, meg műzlit, mert éppen ilyen napjuk volt, tehát fantasztikus élmény volt. És érdekesség, hogy ennek a mólónak a végén van egy haditechnikai múzeum, egy régi hadihajó végén, amivel 2 euró a belépés, egy kocsmában megismert múzeumigazgató ajánlotta a figyelmembe, és teljesítettem ezt is, hogy itt is mutassa, hogy kocsmából sem csak kocsmába vezethet az út, hanem múzeumba is. Ravgelände Berlin. Ez volt körülbelül az egyik első terület, ezek a legrégebbi képek, látszik is szerintem a felbontáson, ezen 2018-ban készült, de azóta már voltam újra.
Hát teljesen lenyűgözött, amikor először láttam ilyen területet, pedig azért ez az egyik legrongyosabb közöttük. Ez a régi vasúti kiszolgáló helyiségek területén volt, Friedrichshain híres városrészében, és erre nem mondhatjuk ebben a fázisában, hogy ez felújított, csak az, hogy újra használt, mert nem nagyon tettek semmit hozzá a kerethez, inkább csak odahordtak funkciókat. Itt van például egy magyar alapítású, a híres Színplakert alapítói által alapított klub, egy régi vasutas fürdőházban, de nagyon sok mindent lehetne még találni a hatalmas a design és antik bútorvásáron kívül a ruhavásárig. Ez is még egy hoppá, ajaj, mit tettem? Na, egy pillanat, talán olyan rosszat nem. Na, szuper, köszönöm, ha valaki segített. Szóval ez a területisége most éppen az aktuális gentrifikáció alatt áll. Utána néztem, mert hogy elég sok felháborodást szokott kiváltani, mikor az ilyen közkedvelt és kulturálisan is embereket összetartó területeket meg akarják változtatni valami unalmasabbá. És itt is például már toronyházakat, meg lakózónákat terveznek, de középúton lesz a megegyezés, hogy azért jut is és marad is, kíváncsi leszek a folytatásra. Azért itt egy picit itt volt mit fölhúzni a színvonalon, itt még én is azt mondom. Itt például láthatunk azért egy sokkal sterilebb felújítási példát, ugye Karlinban, Prágában, ez nagyon nem régi, talán egy hónapos felvételem. Úgy néz ki, mint egy látványterv, pedig hogy az összes képet ezt is én csináltam. Ez a Korzo Karlin az egyik leghíresebb felújítása a területek. Egyébként ez is egy lakózónás felújítás főleg, de azért elég sok érdekességgel gondoskodtak arról, hogy legyen hol ülni, pihenni, hova bemenni. De az ilyen lakózónáknak azért általában jellemzően visszafogottabb helyé vannak, nem úgy, mint ezeknek a bohém negyedeknek, hiszen akik ezeket tervezik és kialakítják, már elejébe akarnak menni azoknak a problémáknak, amik a későbbi vagy korábbi lakóövezetekbe települt buli negyedekkel vannak. De lehet látni azt, hogy mennyire családbarátan működik ez is, tehát ugye sajnos még részben főleg a kisebb városokban élő magyar példával nagyon szemben. Itt látható, hogy például, hogy mekkora női erő van ebben a területen, és akár családok is kimozdulnak ide kocsmázni, sörözni. Nagyon tetszett ez a rész, az előzővel szemben nekem sokkal jobban, ez egy rengeteg funkciót belátó régi vágóhíd. Ugye nálunk most Budapesten a vágóhídat szintén egy ilyen lakózónává alakítják át, és illendőségből meghagynak egy tornyot nagyjából. Itt például az egész terület egy közösségi terület, és ott lehet látni végig az összes padon, hogy mennyire működik ez közösségi területként is. Kutyások, különböző korosztályok, a legidősebbektől a legfiatalabbig, akik mindenki megfordul itt, és hát itt is ugye jelen van a művészet, már az utcáról is ennyire csalogató. De így néz például ki egy színházteremnek a bárja bent, és teljesen lenyűgözött ez a tér, ez a Hollywoodos alkotásokra emlékeztet engem, de ez alatt például ennyire járják ugye a folyópartot is. Az a jó ebben ez a harmadik terület, a Liebendocks, hogy ez a három terület egyébként Prágában, hogyha valaki megy és már megvolt az óváros, akkor ez a három ex-ipari terület, ez bejárható egy sétával, mert ezek egymásnak a folytatásai, sőt még egy kicsit a Florenc városrésznek is hozzátartozik a bevezető szakasza. Itt például sajnos vannak szintén olyan területek, ez is lakózónásabb, amik például egész parti sétányok le vannak zárva kerítéssel, és itt nem csak a közösségi terek működnek ebben az új fejlesztésben, de cserébe neki legyen mondva, hogy nagyon sok ilyen új lakózóna az teljesen egyforma építészettel működik, és egyik lehetne a másik helyen. Itt az egy pici kreativitás belevittek, hasonlít egy kicsit, mindenkinek ismerős lehet, egy városligeti épületre, nem súgok jobban. De itt is azért még a művészet szintén jelen volt, ennél sokkal több formában is, csak csinyán bánok a képek számával. És akkor megérkeztünk egy ex-vodka gyárba, térugrással Lengyelországba, de még mindig Prágában vagyunk, mert ez Lengyelország Prága nevű város, és nem tudom, ki tudta, hogy van ott is Prága.
és itt egy vodka múzeum is működik, de ez egy nagyon elegánsan felújított, ez is bár egy kicsit kereskedelmi és kicsit plázás terület, de például nagyon extravagáns belső tere van ennek a vodka múzeumnak cserébe. Onnan engem eltanácsoltak, mert kevés időm volt, és mondták, hogy arra nagyon sok időt kell rászállni. Én nagyon rossz vagyok a rövid italokkal, de megkóstoltam a vodkáikból 3 kicsiben, fél liter vízzel egyesével. Ez szintén Varsóban van, ez egy csodálatos terület volt, itt nagyon jól ötvöződik szerintem a modern és a régi ipari terület, ez az egyik legkedvesebb példám. Itt nagyon jó utcai kiállítások voltak többféle témában is, illetve egy ekkora, ennél sokkal nagyobb gasztropiaci rész tartozik hozzá, bár van Varsónak reggeliző piaca is, éjszakai piaca is, ennek ellenére ebben a régi elektronikai épületben is létrejött egy óriási választékú piac odabent, ami nagyon nyüzsgött és nagyon példásan működött, és nem is ez a nagyon steril, nagyon egyforma, nagyon egységes tér volt. Ugye ez szóba került ugye Vucs városa, nekem óriási kedvencem. Vucs nagyon hasonló utat jár be Lengyelországban, mint Kazincbarcika. Én nem is nyugszom addig, amíg nem lesz Kazincbarcika és Vucs testvérváros egymással. Majd mindjárt a végén el fogok árulni még egy érdekes köteléket közöttük. Itt főleg szövet, textil és bőrgyárak voltak, és nagyon példással hasznosították ezeket, szinte nagyon sokban valamilyen közösségi részt hoztak létre. Ez a főutca mentén van, Piotrkowska, remélem jól mondom, nagy nyelvtörő a lengyel. Lehet látni, hogy azért ez is egy elegánsabb terület, de akár lehetett például zenekari próbatermekbe is bukkani, tehát nagyon széles skálán mozog, hogy egy ilyen területben mi minden fér bele. Ennek a nagypolgári változata, ez a leghíresebb fejlesztés, ez szinte már olyan, mint egy pláz, azért ennek is volt egy bajor sörözője, azt nem ajánlom jó szívvel, mert inkább maradjunk a bajor söröknél, nem is tudtam értelmezni azokat az ízeket. De érdemes látni ennek a területnek a na ezt szóval jól belekavarodtam. Na szóval érdemes látni a nagyságát, legyen így, hatalmasságát, óriásságát, végtelen dimenzióit. Szóval emiatt érdemes oda menni, de egyébként szerintem élménytérként ez a kevésbé vonzó. Itt van viszont, az előbb nem tudtam kimondani egy magyar szót, akkor most próbálom a lengyelt, Széchenyi és a sörfőzdéje, ez egy régi munkásnegyedben gyönyörű téglás épületek mentén kialakított, szintén részben lakónegyed, szintén részben élménytér, például ilyen helyen lehet borozni, az még a szezon előtt itt nem volt éppen nyitva, de ez például egy nagyon jól eső a szemnek és szellemnek is nagyon jól eső terület, nagyon ajánlom. Na és itt a következő kapcsolat Kazincbarcika és Vucs között, az unikornis. Vucsnak ugyanis épült egy nagyon extravagáns villamos megállója, engem inkább egy nyitott szárnyú pillangóra emlékeztetett, de a helyieket inkább egy istállóra emlékeztette, és érdekes módon én ezt a történetet egy vucsi fotóstól az athéni agórában hallottam, hogy történt ez, hogy elnevezték istállónak, de hát nem csak akármilyen istálló, ez a nagyon színes dolog legyen, ez akkor egy unikornis istálló, és ennyire reagált a népnyelvre Vucs városvezetése, hogy rendeltek egy unikornis szobrot ebbe az istállóba, úgyhogy a másik végén ennek, sajnos arról nincs képen, mert későn értesültem róla, úgyhogy sajnos itt pont nem jártam be saroktól sarokig a villamos megállót, legközelebb pótlom, de van egy unikornis ebben az istállóban. Úgyhogy ez már tele van vucsis falfestményekkel, van unikornisuk, exiparváros, muszáj testvérvárosnak lenni. Egy másik munkásnegyedbe ugrunk, csak egy icike-picikét, éppen Katowicébe vagyunk. Ez egy nagyon híres előretolt a Nikisovjec városrész. Ez
benne van a városmarketingben, tehát amikor egy munkást tegyed alkalmas arra, hogy oda küldje a város a saját embereit, illetve hogy jó híre legyen ennek, és vigye a turizmus a hátán, ez egy óriási példa számomra, hogy lehet ilyen, és tényleg gyönyörű, nem is gondolnánk, hogy Lengyelországban vagyunk, én előbb képzeltem volna magamat egy ilyen helyen, inkább Angliába, Hollandiába, esetleg Dániába, és maximum utána Lengyelországba, pedig tőlük se idegen a vöröstégle, de ennyire. Ugyancsak Lengyelország, ez egy tegnap előtti kép nagyjából. Ez egy gyönyörű épület, amit ott látunk, az a Visztula tükröződése ennek az épületnek a résében. Gyakorlatilag egy utcával beljebb is látható a házfalak elválasztása ellenére a folyó egy ilyen kreatív megoldásnak köszönhetően. Ez is egyébként egy nagy exipari terület volt, ugye a híres Schindler gyár is ezen a területen van, és a nagyon sokat látogatott Kazimierz városrésztől éppen csak egy kis rövid gyaloghíd választja el. Itt is találtam például egy nemrégiben épített, egészen egyedi stílusú kis gasztrópiacot, aminek egyébként próbáltam úgy fotózni, hogy ne legyen rajta az emberek, itt a háttérben viszont nagyon sokan voltak, főleg amikor beindult, de ennek is nagyon jó sörözője van, nagyon sokféle vendéglátása. Na és hogy ne mindig csak a felújítottakra koncentráljunk, ez egy nagyon hasonló, 225 000 gyakorlatilag mondhatjuk Kazincbarcika, Krakónak egy kevésbé híres városrésze, de a városingyencek között már ismertebb. Én nekem nagyon sok Kazincbarcika utánérzésem volt, amikor itt mászkáltam, csak éppen óriási soksávos utakkal, közte befüvesített villamossinekkel, és nagyon nagy területen található ez is. És természetesen a kreativitás és a vendéglátása megvan. Nagyon fejlett kreativitása van annak ellenére, hogy ugye ez egy munkás tegyednek építették, és eljutott az idők során, az eltelt 70 évben nem úgy, mint sok másik, oda, hogy ezen a területen nagyon színvonalas éttermek, kávézók, akár kocsmák is vannak, ami engem legjobban lenyűgözött, pedig 2 fantasztikus kocsmát is találtam, az a színház kávézója volt, ez a közéletével teljesen meghipnotizált, hogy vasárnap délután mekkora élet volt, hogy ott mennyien söröztek, milyen különböző társaságok gyűltek össze, mekkora társaságok voltak, mentek gyerekkel, mentek kutyákkal, mentek párok kimozdulni, oda sörözni, csak sörhöz sütiztek, teljesen ellentétes a magyar szokáshoz, és egy fantasztikus hangulatú pezsgő tér volt, és úgy, hogy nem tudtam leülni asztalhoz, annyira tele volt vasárnap délután. Mondta, le akartak ültetni az oldalsávon, de én mondtam, hogy akkor inkább leülnék a paravára, ott fönn a falon fölkapaszkodok, mert hogy ott akarok lenni a térben, de aztán egy 50-es pár mondta, hogy az ő asztalokhoz nyugodtan leülhetek, és elkezdtünk ilyen fél lengyel, fél angolul beszélgetni. Nagyon nagy pofaj volt ez a fél lengyel, legyen az csak ilyen 10%. Szóval itt temploma nem épült egyébként ennek a városrészek, de később önszervezős alapon a munkások építettek egyet. Ez a második templom, én a színei miatt a Nova Hutai Hagia Sophiának neveztem el. Egyre közelítünk hozzánk, most már Bécsben vagyunk, ugye Lisszabontól indultunk. Ez volt az egyik legelegánsabb terület, a régi gáztározók kaptak új életet, miután ugye leszázalékolták őket régi funkciókból, egy gyönyörű épületegyüttes van itt, és látható ez is, hogy mennyire szépen tud párosodni a modern építészettel. Nekem úgy tűnik az a házat jobb oldalon, mint hogyha éppen a prágai táncolóház egyik táncosa csalná ezzel a molettel a párját, de ott látható egy másik épület is, ami szintén nagyon szépen dől. Egyébként Bécset kiemelném ebbe, hogy nem annyira fantáziátlan, mint általában a legtöbb ilyen új lakózóna, meg tud lepni az új házaival is. Itt is látható jó más perspektívából. Azt mondtam, hogy az előző volt ugye a legelegánsabb talán, amiről legkevésbé látszott, hogy egy exipari terület felújítás, arról talán azt is gondolhatnánk, hogy egy mai modern pláza.
viszont itt meg megérkezünk idézőjelbe a legaljába. Ez egy régi laktanya, aminek nagyon megváltozott a fegyelme, ez Ljubljánában van a vasútállomásnak egészen közelébe, ez tényleg egy ilyen hippi paradicsom, én nekem egy kisebb Krisztiánia jutott róla eszembe, ez ugye a Dániának az autonóm negyede egy szigeten, de ez is egy nagyon hasonló terület. Ettől függetlenül azért itt is jelen van a művészet, meg az érdekesség sok-sok formában, de azért ez egy nem mindenki helye. Sikerült elég jó buliba bekapcsolódni, de nem mindegyikbe kapcsolódtam volna be. Ez Belgrádban az legtöbbet ajánlott, leghíresebb fő vendéglátós és kocsma utca a Skadarska mellett található. Én azt az utcát nem szívesen ajánlom tovább, mert az elég snassz ilyen rezervátum jellegű vendéglátással bír, viszont itt a közelében van egy nagyon jó felújításra példa. Ez a régi BIP sörgyár területé lett, és kialakult egy belvárosi alternatíva ehhez az utcához, aki egy kicsit más szeretne, így nézett ki nappali fényben. Itt például volt olyan kezdeményezés is, hogy például foglalkoztattak állami gondozottakat az egyik kocsmában 16 év fölött, és ezért volt az a neve, hogy 16 annak a helynek. Nagyon közel vagyunk most már magunkhoz Kassán, és ezzel is fogom zárni az utazást. Ez egy egykori dohánygyárnak az új udvara, akinek kedve támad, ez az, ami leggyorsabban látogatható meg. Ugye ez is már az udvaron elég sokféle élményt nyújt, de benne is azért egy elég kreatív térről akár kiállítások is vannak, és például ezt is családbarátra alakították, hogy ne csak egyféle karakternek kedvezzenek, tehát itt játszóház is van például. Na, és a végére egy gondolattal szeretném zárni, mert amiről eddig beszéltem, azok mind nagyvárosok voltak, ugye. Nagyvárosi példák, nagyvárosok törvényszerűségeivel, mondhatjuk, hogy nekik könnyűekkel. Nem tudok biztos receptet adni kisvárosokra, hiszen ezeket én is csak nagyvárosokban láttam, annak ellenére, hogy járom a kisebbeket is. De amit én jó elgondolásnak tartok, hogyha egy kisváros az egész önmagát úgy fogja fel, mint egy átalakított ipari terület, hogy az egész, mint egy átalakított ipari terület, ugye az egész területén élményt nyújt, és egy kisvárosnak is ezt kell csinálni. Nem szabad hagyni lankadni a figyelmet. Az kell, hogy egyszerűen még A-ból B-be is már C-n keresztül vezessen az út, hogy mindig legyen valami egy kincskeresés jelleggel, aminek lehet örülni, amit lehet találni, ha kicsi vagy nagyba jó csinálni, túlzásba kell vinni önmagát az erre az identitását feltevő területekre, és Kazincbarcikának fantasztikusak az alapjai, és én azt kívánom, hogy Kazincbarcika csak a jövőben vigye túlzásba önmagát. Köszönöm szépen a figyelmet! Aki szerette, itt követhet, reklámhoz zárok természetesen.